Itt a világháborúval az játszik, aki a nemzetközi rendnek a stabilitásával játszik. A nemzetközi rendnek a stabilitásával pedig az játszik, aki hajlandó azoknak az erőknek engedményt tenni, akik ennek a nemzetközi rendnek az alapjait kérdőjelezik meg. Ne legyünk szűklátókörök, egy sakkjátszma sem 2 lépésből áll. Azok, akik most megadják magukat Oroszországnak, azok a 3. világháborúval játszanak. Azok, akik nem akarják magukat megadni Oroszországnak, és kiállnak vele szemben, azok viszont megvédenék azt a rendet, amely eddig képes volt a 3. világháborút megakadályozni. Gondolkodjunk rendszer szinten, nem ilyen ösztönösen, ahogy az ember hirtelen, impulzusszerűen reagálna ezekre a dolgokra. Ukrajnának mindenekelőtt egyébként védelmet kellett volna adni, még a háború kitörése előtt, ezért egyébként az előző demokrata kormányzatok is felelősek. El kellett volna rettenteni Oroszországot attól, hogy megtámadja Ukrajnát. Ezt tudjuk pontosan az orosz vezetőktől, akik a háború kitörése után megnyilatkoztak, hogy ők nem számítottak ilyenfajta nyugati összefogásra, nem számítottak ilyenfajta szankciókra. Ha számítottak volna, akkor nem biztos, hogy megtámadják Ukrajnát. Hát miért nem számítottak? Azért, mert a nyugat nem tette nyilvánvalóvá Oroszország számára, hogy nem fogja ezt megengedni. Az Egyesült Államok figyelmeztetett ugyanarra, hogy Oroszország támadni készül, de ezzel szemben igazán határozott szankciókat nem villantott föl, nem tette nyilvánvalóvá, egyértelművé azt, hogy a nyugat bele fog ebbe a konfliktusba állni. Oroszország ebben az esetben nem támadott volna, Oroszország azért támadott, mert azt gondolta, hogy 2 hét alatt el fogja intézni Ukrajnát. Borulátással, katasztrófa hangulattal, a nyugatértékrend teljes összeomlásáról szóló jajkiáltásokkal, az önkény világméretű diadal útjáról szóló rémképekkel, az Európai Unió ostorozásával, háborús jóslatokkal van tele a világ. Nem egyszerűen bizonytalansággal, hanem súlyos állításokkal. Például, hogy új Molotov-Ribbentrop paktum, vagy éppen új Jalta készül, vagy hogy az Amerikán élősködő, gyenge vezetés nélküli Európai Unió megbukik. Azaz, a nagyok és erősek ismét felosztják egymás közt a világot, uralmuk alá hajtják a kicsiket, és az olyan széthúzókat, mint amilyen például az Európai Unió. És ha ez utóbbiak, tehát a kicsik és a széthúzók körében mondjuk ellenállás ütné fel a fejét, újabb háború következik, előbb csak a 80 éves béke szigetén Európában, később nyilván megint az egész világon, hiszen a háború az önkény és az erőszak előtt álló korlátok teljes megszűnését jelenti, és a háborúzó nagyhatalom előbb-utóbb súlyosan sérteni fogja az addig csak cinkos nagyhatalom érdekeit. Lefordítva, előbb-utóbb az orosz agresszor és az orosz terjeszkedést cinkosan szemlélő trumpista Amerika is súlyos konfliktusba kerül. És jön az ördögi spirál, az egyik gőg Móresre akarja tanítani a másikat, aztán a nagy ütközésben talán a földbolygó túlnépesedési problémáját is megoldják az atomfegyvereikkel. A mai nagyhatalmi alkukban szenvedésről, emberéletekről, népírtásról természetesen nem esik szó, mert a háborút aktívan elindító és passzívan támogató felek szemében az ember tulajdonképpen érdektelen. A föld és lakóinak nagy pekje, hogy 2 súlyosan korlátolt elme egyszerre van jelen 2 nagyhatalom és 2 óriás fegyverarzenál élén. Az orosz birodalmi téveszmék fogja, birodalmat pedig területszerzéssel, hódítással lehet építeni, úgy, ahogy nagy elődeitől megtanulta, tűzzel, vassal, egyének, népek megkínzásával, legyilkolásával, elnyomással. Az amerikai, őszinte ember bevallja, hogy az egész élete üzletkötésből áll, ez minden, amit tud, így ő nem területeket, hanem a területek alatt rejtőző kincseket akarja maga alá gyűrni, Grönlandot, Kanadát, a Panama csatornát és természetesen Ukrajnát bármi áron, fenyegetőzéssel, zsarolással, sőt a fegyveres elorzás lehetőségének lebegtetésével. Amint azt egy brit elemző a napokban megjegyezte, az emberiség jelenleg a demokráciából az idiokráciába vezető úton halad.
Mai vendégünk újra Buda Péter, biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági szakértő, aki Svájcban a Genfi Felsőfokú Nemzetközi Tanulmányok Intézetében foglalkozik az Egyesült Államok nagy stratégiájának alakulásával, kutatásával. Ennek keretében évek óta többek között az USA Szenátusának és Külügyminisztériumának levéltáraiban folytat kutatásokat. Beszélgetésünket ezen a héten, hétfőn este rögzítettük. Mielőtt belemegyünk a felbomlóban lévő világ részletkérdéseibe, azt hadd kérdezzem meg, hogy te is ennyire sötéten látod a közeljövőt? Azért nem vagyok túlzottan optimista, mert a szemünk előtt kibontakozó válságjelenségek egy rendszer szintű válságra utalnak, tehát nem pusztán egyedi válságoknak a sokaságáról van szó, hanem azt a rendszert látjuk kikezdve, erodálódva, amely az elmúlt hosszú évtizedekben viszonylagos békét fent tudott tartani a világban. Itt jártál nálunk, ha jól emlékszem, közvetlenül Trump elnöki választása után néhány nappal, november 11-én, és bár előrejeleztél akkor néhány hajmeresztő dolgot, amikre néhány nézőnk és hallgatónk fel is kapta a fejét, de voltaképpen én a legmerészebb álmaimban sem gondoltam, hogy szinte minden prognózisod sajnos valóra vált, illetve válik alig másfél hónap alatt, mióta beiktatták Trumpot. Én azt gondolom, hogy ezek kiszámíthatóak voltak, abban az esetben, hogyha az ember azon dramaturgia szerint gondolkodik, amely a Trump jelenséget meghatározza kezdettől fogva. Ahogy a bevezetőben említettem, te Svájcban a Genfi Felsőfokú Nemzetközi Tanulmányok Intézetében foglalkozol az Egyesült Államok nagy stratégiájának kutatásával. Ennek keretében többek között az USA Szenátusának és Külügyminisztériumának levéltáraiban folytatsz kutatásokat. Közelebbről ez mit jelent? Az én kutatásaim alapvetően azzal foglalkoznak, hogy miképpen lehet bizonyos történelmi analógiák alapján előre jelezni az Egyesült Államok nagy stratégiájának a kívánatos fordulatait, illetve kritika alá venni a jelenlegi állapotát. A nagy stratégia mit jelent? A nagy stratégia gyakorlatilag ez egy szakkifejezés tulajdonképpen, egy országnak az összes gazdasági, védelmi, biztonságpolitikai szempontját összefoglalja. Az Egyesült Államok továbbra is a világpolitika a legmeghatározóbb szereplője, és rendkívül sok múlik azon, hogy végső soron milyen nagy stratégiát fog választani, azon a háttéren, hogy jelenleg zajlik egy elképesztően nagy értelmezési folyamat a globalizáció jövőjét illetően. Ebben a kontextusban kellene az Egyesült Államoknak megtalálnia azt a modellt, azt a nagy stratégiát, amely ennek a globalizációnak a kihívásait is kellőképpen tekintetbe veszi, és össze tudja egyeztetni a saját szempontjaival, anélkül, hogy ez másoknak az indokoltnál nagyobb kárt okozzon. Lesz miről beszélgetni, de mielőtt belekezdünk az aktuális helyzetelemzésbe, röviden bejelentkezik támogatónk. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Tehát ma Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági szakértővel a világ felbomló rendjéről beszélgetünk. Kezdjük az Egyesült Államok belső viszonyaival. Donald Trump első elnöki periódusáról könyvek és dokumentumfilmek tucatjai jelentek meg, amelyek voltaképpen az elnök alkalmatlanságáról, a képtelen döntéseiről és a kiszámíthatatlan módszereiről szóltak, ráadásul perek sorozata is indult ellene, köztük több az állam biztonságát ugye súlyosan érintő büntetőügyben is. De az amerikai választókat láthatólag mindez hidegen hagyta. Hogy lehetséges ez? A Trump jelenség nem Trumpról szól csupán, hanem azokról is, akik megválasztják. Ahogy annak idején, és nem akarom túlfeszíteni ezt a történelmi analógiát, hogy annak idején a Hitler jelenség sem csak Adolf Hitlerről szólt, hanem azokról a tömegekről, akik megválasztották, és akik aztán hatalomba tartották. Tehát itt az a jelenség, amelynek az eredményeképpen egy nyilvánvalóan narcisztikus és szociopata személyt képes a választóknak a többsége hatalomba szavazni, azért, mert sajnos tömegekben megvan az a fajta igénytelenség, hogy túllépjenek ezeken az úgymond zavarokon idézőjelbe, és a saját vagy ideológiai, vagy anyagi érdekeiket szem előtt tartva, fittyet hányva alapvető erkölcsi normákra hatalomba juttassanak egy ilyen embert. Ez az ember
megy előre, mint a tank, határozottságot sugároz, és nagyon sokak számára ebben a szétesőben levő világban a határozottság, legyen az bármi is, az biztonságot jelent. És nincsenek dilemmázások, nincsenek viták, nincsen egyfelől, másfelől, van egy meggyőződéses vélemény, amiben lehet, hogy az elején még nem is ért mindenki egyet, vagy kicsit érzi, hogy ez kicsit problémás, de annyira kitartóan mondja az illető, hogy a végén egy kicsit ilyen Stockholm-szindrómás alapon, de rácsavarodnak az emberek sajnos. Na de azt mondd meg kérlek, hogy hogyan süllyedhetett odáig Amerikában a két nagy párt, a demokrata és a republikánus párt, hogy megágyazzon Trump második ciklusának. Hogyan tudta ez a kiszámíthatatlan ember Trump maga alá gyűrni a republikánusokat, és hogyan gyengülhetett meg annyira a demokrata párt, hogy az utolsó előtti pillanatig nem látta be, hogy Joe Biden nem indíthatja újabb 4 évre Trump riválisaként. A republikánus párt már elég régóta válságban van, és ők tulajdonképpen Trumpban azt a populista népvezért ismerték fel, aki képes őket ismét hatalomba juttatni. Már a republikánus párt eltűnt, ma egy Trump pártról beszélünk, trumpizmusról beszélünk, azok a nagy alakjai republikánus pártnak, akik régen meghatározták a republikánus pártot, azok vagy eltűntek, vagy pedig beálltak Trump mögé. A demokrata párt felelősségét is szerintem nagyon-nagyon fontos lenne hangsúlyozni. Én azt érzem, hogy, és ez egyébként szerintem vonatkozik európai vezetőkre is, akik talán most kezdenek el ébredezni, hogy a politikai vezetőknek egy jó részéből a stratégiai vízió, a stratégiai dimenzió a gondolkodásukból hiányzik. Ez mit jelent? Azt jelenti, hogy úgy a politikát és a demokráciát azt egy ilyen adott dolognak tekintik, egy ilyen technokrata valaminek, mint egy műszer, ami úgy elketyeg nagyjából, és úgy időnként kell rajta csavargatni itt-ott, de úgy nagyjából az lesz, ami most is van. Tehát egy kiszámítható, lineáris íven szépen haladnak a dolgok, és nem ismerik fel azt, hogy közben azok a mélytengeri áramlatok, amelyeket nem lát az ember közvetlenül, de amelyek szépen, szisztematikus módon haladnak egy bizonyos irányba, azok milyen módon változtatják meg azokat a körülményeket, amelyekben a mi kis demokráciánk működik. Itt említhetném ugye az orosz kérdést, ennek a fel nem ismerését, időben történő fel nem ismerését, önmagában azt a tényt, hogy a demokráciák azok védelemre szorulnak. Tehát a liberális demokráciák azok nem egy olyan állapotot tükröznek, hogy az emberiség szépen beleért, és innentől fog majd ez lesz mindig, az egy nem természetes állapota az emberiségnek a demokrácia. Azt óriási társadalmi sokkok tudták létrehozni, megalkotni az ehhez szükséges mentális és eszmei hátteret, és ha ezek a sokkok eltűnnek, akkor, hogy úgy mondjam, a dzsungel visszanő. Az embereknek a természetes ösztönei nem feltétlenül a demokrácia irányába húznak, nem feltétlenül abba az irányba húznak, hogy szépen egymással megbeszélve a dolgokat, kompromisszumokat kötve, leülve, megtárgyalva, mélyére ásva dolgoknak tervezzük meg az életünket, az együttélésünket, hanem ennél jóval egyszerűbb, identitás alapú, érzelmi alapú válaszokat akarnak problémákra adni. Mennyivel lett, illetve lesz erősebb Trump a második ciklusában, mint volt az elsőben? Ugye 2017 és 2021 között az amerikai adminisztráció, ha jól figyeltem, nagyrészt ellen tudott tartani az elnök amatőrizmusának és politikai, üzleti fantáziájának. Most azonban mindjárt azzal kezdte, hogy az embereivel voltaképpen kitakarítatja a szakszerűséget és az ellenállást a teljes államaparátusból. Miért és hogyan kezdett másként most januárban Trump? Hát sokkal felkészültebben vágott bele ebbe a munkába. Létrejött már egy olyan háttérbirodalom, egy olyan agytöröztökből álló háttérbirodalom, amely tulajdonképpen erre az eshetőségre felkészült. Nagyon komoly pénzt, nagyon komoly munkát fektettek ebbe bele, nagyon komoly programot írtak, egy olyan programot, amelyetnek a foganatosítását már a választások másnapján megkezdték, tehát még mielőtt beiktatták volna az elnököt a pozíciójába. Ez a projekt 2025? Ez a projekt 2025, igen, többek között, és hát számos olyan külpolitikai mozgás, amelyre utólag aztán már fény derült, tehát ugye Genfben pont folytattak olyan titkos tárgyalásokat az orosz és az amerikai, illetve a Trumpnak a megbízottai, úgynevezett ilyen back-channel háttértárgyalásokat, amelyek már az orosz-ukrán konfliktusnak a úgynevezett rendezését hivatottak szolgálni. Most már utólag tudjuk, hogy ez persze természetesen sokkal többről szólt. Tehát erre nem csak Trump készült, hanem azok az erőcsoportok, amelyek őt tulajdonképpen hatalomba akarták juttatni. Kik ők?
Minimum 2 ilyen erőcsoportról beszélhetünk, ha ezt le akarjuk nagyon egyszerűsíteni. Az egyik az a keresztény nacionalista réteg, amelyről az elmúlt adásban is esett már szó, akik tulajdonképpen egy masszív ideológiai vagy kulturális forradalmat akarnak végigverni tulajdonképpen az országon, és nem is csak az országon, hanem tulajdonképpen az egész világon. A másik pedig a velük egyébként sok tekintetben átfedést mutató technológiai iparnak a krémjét jelentő réteg, akik úgy képzelik el az Egyesült Államoknak a jövőjét, mint egy nagy vállalatnak a jövőjét, amely nem fér össze a demokráciával, és amelyet tulajdonképpen egy kvázi diktátorként, mint egy vállalatvezető is kellene irányítani. Ők tulajdonképpen ugyanahoz az úgynevezett új jobboldalhoz tartoznak, mint az általam előbb említett keresztény nacionalista irányzatnak bizonyos képviselői, és a szimpátia azért van, mert mind a két irányzat jóval kisebb jelentőséget tulajdonít az egyéni jogoknak, és egy autoritárebb társadalmi berendezést képzel el magának. Belemegyünk majd ebbe és a későbbiekben, de most még leragadnék például Trump személyzeti politikájánál. Hogy például egészségügyi miniszternek ugye kinevezi Robert Kennedyt, aki harcos védőoltás ellenes volt, aki szerint a vakcinák autizmust okoznak, és aki szerint járványügyi korlátozások és az oltási programok olyanok, mint a holokauszt. Egészen idáig merészkedett, legalábbis ezt hangoztatta idáig. Most meg pár napja hirtelen nagyon aggasztónak találta a jelenlegi texasi kanyaró járványt, amellyel szemben a védőoltásokat tartja a legjobb védekezésnek. Ennek a személyzeti politikának alapvetően az oka, hogy Trump olyan emberekkel akarja körülvenni magát, akik nála nem okosabbak, és akik saját jogon ezt a pozíciót soha nem érhetnék el, így teljes mértékben neki lekötelezettek, vagyis szó nélkül végrehajtják azokat a lépéseket, amelyeknek egy részét már most láthatjuk belpolitikai és külpolitikai tekintetben is. Ugyancsak kinevezte azt a Hawaii képviselőnőt, segíts részes a nevével, Tulsi Gabbard, igen, az amerikai hírszerzés igazgatójának nevezte ki, aki egyaránt lelkes híve Vladimir Putyinnak és Assad volt szíriai elnöknek, ezzel együtt viszont semmiféle hírszerzési tapasztalattal nem rendelkezik. Márpedig az amerikai hírszerző közösséget alkotó, azt hiszem 18 ügynökség tartozik hozzá, köztük a CIA és a Nemzetbiztonsági Ügynökség. Rendben van, hogy a hozzáhű erőket, meg a butábbakat akarja látni vezető pozícióban, de mégiscsak eminens érdeke lenne, hogy felkészült szakemberek irányítsák legalább az amerikai külső és belső biztonságért felelős ügynökségeket. Ez akkor lenne érdeke, hogyha ő tisztában lenne azzal, hogy milyen keveset tud a valóságról, de azt gondolom, hogy ő ezzel nincsen valójában tisztában. Márhogy Trump? Egyrészt Trump, igen. Másrészt pedig Trump ezeket a szervezeteket a saját egyéni elképzeléseire akarja felhasználni. Tudja pontosan azt, ugye láthatjuk, erről majd nyilván fogunk beszélni később, hogy teljesen szembe megy azzal a fajta stratégiával, ha úgy tetszik, nagy stratégiával, amely eddig az Egyesült Államoknak a nagy stratégiája volt. Tehát olyan fordulatot hajt végre például Oroszországgal szemben, amely teljes mértékben szembe megy azzal a több évtizedes hagyománnyal, amelyben ezeknek a szervezeteknek a szakemberei szocializálódtak. És ha megnézzük egyébként például az előbb említett Tulsi Gabbardnak az elődeit, kik töltötték be ezt a pozíciót, sok csillagos tábornokok, több évtizedek külügyi vagy titkosszolgálati munkát végző szakemberekről beszélünk, az összes elődje ilyen volt. Elég csak mondjuk a CIA-nak a főigazgatóját, a volt főigazgatóját említenem, aki több mint 3 évtizedes külügyi háttérrel rendelkezik. Oroszországban volt nagykövet, Jordániában, és a többi. Tehát itt Oxfordban végzett valakiről beszélünk. Tehát egészen más kategóriáról van szó. Ennek még egyszer mondom az oka, hogy ezek az emberek szembe mennek a jelenlegi amerikai stratégiával, más stratégia hátterén szocializálódtak, másfelől pedig saját jogon szakemberek, és nem fogják kérdés nélkül végrehajtani mindazokat az utasításokat, amelyeket Trump rezsim kiad számukra. Egyébként az ezeknél a szervezeteknél szolgálatot teljesítő, feltételezem még mindig képzett szakemberek némán tűrik a föléjük kinevezett egyébként szakszerűtlen vezetést? Nem, egyáltalán nem, tehát óriási nagy az ugolódás, az elégedetlenség. Ezt lehet ex és jelenlegi szakembereknek a megnyilvánulásai alapján is tudni. Egy példa az FBI-jal kapcsolatban, amikor elkérték az FBI-tól azon próbaidős alkalmazottaknak a névsorát, akiket az elmúlt, ha jól emlékszem, 2 évben vettek fel, hogy küldjék át e-mailben, nem titkosított formában a Fehérházba,
akkor egy ideig szembeszállt ezzel az FBI-nak a megbízott igazgatója, ami miatt szinte szentté avatták például az FBI-on belül. Számos ilyen példát lehet mondani, lehet hallani ugye ezekben a szervezetekben korábbi nagyon komoly pozíciót, és jelenleg is nagyon komoly informális befolyással rendelkező szakembereknek a megnyilatkozásait, amelyek egyfajta jéghegy csúcsaként jelzik azt, hogy ezen belül a rendszeren belül óriási az elégedetlenség. Ugye itt azért azt látnunk kell, hogy ezeknek az embereknek egy része a saját bőrét, vagy az informátorainak a bőrét viszi a vásárra, egészen szó szerint. Több évtizedes munkák vannak sok esetben belerakva ezekbe a műveletekbe, felépítve. Ezeket nem lehet egyik napról a másikra átállítani egy teljesen más irányba, tehát óriási a probléma. Vagy ha már említetted a szövetségi nyomozóirodát, az FBI-t, annak igazgatói posztjára ugye kinevezte azt a Kés Petelt, aki a Kapitolium 2021-es ostromában résztvevő szélsőjobboldali csoporthoz, a QAnon hívőkhöz köthető. Márpedig a QAnon szerint a szövetségi kormányzatot meg kell tisztítani az úgynevezett mély államtól, mert az Egyesült Államokat sátánimádó pedofilok összeesküvése irányítja, amelynek tagjai a demokrata párt vezető politikusai, és Trump a messiás, legalábbis szerintük, aki kiírtja ezt a gonoszt. De ennek az új FBI igazgatónak az is a feladata lett, hogy megtisztítsa az FBI-t azoktól az ügynököktől, akik a Trump ellen folytatott korábbi büntető eljáráson dolgoztak. Egyébként mindössze, ha jól jegyeztem meg, 2 republikánus képviselő nem támogatta ennek az új FBI igazgatónak a kinevezését. Abszurdum. Teljes mértékben abszurdum. Különös tekintettel arra, hogy az FBI egyben a terror elhárításért és a kémelhárításért is felelős szövetségi ügynökség az Egyesült Államokban. Hát épp ez az, hogyan lesz figyelme és energiája a terrortámadások jelentette veszélyekre, mert gondolom ez továbbra is a legfőbb veszély az Egyesült Államok számára. Illetve a kémelhárítás, ugye, ami egy kevésbé látványos, de stratégiai szinten az Egyesült Államok jövőjét sokkal inkább befolyásoló tevékenység. Valóban, tehát itt azt láthatjuk, hogy tulajdonképpen nem feltétlenül a nemzet biztonsága az elsődleges szempont, hanem az ő saját biztonsága. Igen, a narcisztikus tudata, amelyet a január 6-ai ugye Kapitolium ostroma kapcsán folytatott FBI nyomozás irtózatos mértékben sértett, és ezért állt elő valóban az, hogy az elítélteket, illetve az eljárás alatt állókat fölmentették, a nyomozást végzők ellen pedig eljárásokat indítanak. A magyarázat egyébként arra a narcizmuson túl az is, hogy ebben az ostromban nem csak az előbb említett QAnon szervezet vett részt, hanem számos olyan keresztény nacionalista szervezet, akik Trumpnak a szavazóbázisát alkotják. Nem egy periférián lévő társaságról van szó, hanem több 10 milliós szavazóbázist biztosító ideológiai irányzatról. És ha már az imént említetted a milliárdosok és a techmogulok csapatát, ugye ők fölsorakoztak Trump mellett, és itt nem csak a szuper agresszív és szélsőséges Elon Muskról van szó, hanem arról, hogy vele együtt azt hiszem 13 amerikai milliárdos kapott pozíciót miniszteri, államtitkári, kiemelt tanácsadói szerepkörben. Mellesleg ennek a 13 embernek kigyűjtöttem, az összvagyona jóval több, mint Magyarország éves nemzeti összterméke, és sokak szerint azzal fenyeget, hogy milliárdosok foglalják el az amerikai államot, ahogy erre te utaltál is, és a saját gazdagságuk érdekében használják fel. Ami többé, azt hiszem erre utaltál az előbb, nem demokrácia, hanem oligarchiának vagy plutokráciának hívnak, vagyis Amerika vezetése a legnagyobb gazdasági hatalommal rendelkezők és a legnagyobb politikai hatalommal felruházott emberek szövetségéhez kerülhet. Ennek te látod egyébként az esélyét? Hát a törekvés az egyértelmű, tehát nem lehet mással magyarázni, kimutathatók a személyi kapcsolatok is, például Elon Musk, J.D. Vance és a mögöttük álló Peter Thiel között, aki ennek az előbb említett politikai, filozófiai és ideológiai irányzatnak egy idézőjelben neves képviselője, és aki gyakorlatilag J.D. Vance-t bevásárolta az amerikai politikába. Ugye ő a jelenlegi alelnököt, igen, bevásárolta az amerikai politikába, nyilvánvalóan ennek a politikai filozófiának a jegyében. Tehát ez a szándék az nagyon komoly. Van egyébként bizonyos szintű ellentét, például a Steve Bannon, aki ennek a tradicionalista identitárius irányzatnak egy hagyományosabb ideológiáját képviseli, ő elég komoly ellentétben áll Elon Muskkal, aki ennek a techno
autokrata irányzatnak a képviselője. Tehát ezen múlhat még sok minden, hogy ők egymást... A kettőjük ellentétén? A kettőjük által képviselt irányzatoknak az ellentétén, illetve azon, hogy mikor gyűlik össze annyi sértettség, és ellentét és felismerés az amerikai társadalomban és az államigazgatásban, hogy ne hagyják ezt a folyamatot végigmenni, hogy ez be fog bekövetkezni, azt nehéz megjósolni. Mielőtt fölteszem a következő kérdést, arra kérlek, hogy magyarázd el, mi az a Fidesz által is sokat szidott woke kultúra, hogyan lett üldözendő az a kultúra, amely ugye eredetileg a kisebbségek társadalmi politikai elnyomására, a faji előítéletekkel és diszkriminációval szembeni éberségre figyelmeztetett. Hogyan lett ebből ellenkép? Hát a woke, mint kifejezés eredetileg egyébként kifejezetten a faji megkülönböztetéssel van összekapcsolva, tehát a faji megkülönböztetés ellen küzdőknek volt ez egyfajta szlogenje vagy kifejezése. Később ez, különösen egyébként 2015-től átment egy ilyen nagyon baloldali és a különböző szabadságjogokat, szexuális, genderkérdések, stb. Minden elébe helyező irányzat vezényszavává. Én azt gondolom, ennek az irányzatnak is van azért része abban, hogy itt tartunk, tehát túl lett ez hajtva, én azt gondolom. Én nem hiszem, hogy megengedhető azt, hogy egy állam beleszóljon bárkinek a nemi identitásába. Akármilyen is ez a nemi identitás. Viszont azt se tudom elfogadni, hogyha az, aki egy általánosan nem bevett nemet vall a magáénak, az azonnal ellenségnek tekinti azokat, akik ezt nem képesek felfogni vagy feldolgozni. Tehát én természetesen nem azt mondom, hogy mindenki így gondolkodik, aki úgymond a woke kultúrához tartozik, de vannak olyanok is, akik egy nagyon erőteljes ideológiai hevülettel képviselik ezeket a nézeteket, és ezzel sajnos indulatokat gerjesztenek a túloldalban is. Nem kellene, hogy indulatokat gerjesztenek, de sajnos indulatokat gerjesztenek. Tehát például a gender kérdésben? Például a gender kérdésben, igen. Tehát ebben én azt gondolom, hogy tudomásul kellene azt venni, hogy azért nem egy magától értetődő dologról van szó, feltétlenül. Lásd a harmadik nem kérdése. Tehát valaki erről nem is hallott életében. És ezt ne vessük a szemére. Nem feltétlenül intoleranciáról van szó, hanem egyszerűen az idegentől való félelemtől, az ismeretlentől való félelemtől. Ennek természetesen nem segít ennek a folyamatnak az, hogyha viszont vannak olyan törekvések, akik azokat, akik a nemüket így vagy úgy vagy amúgy határozzák meg, a sátán fajzataiként titulálják politikai síkon is. És azt mondod, hogy a korábbi amerikai gyakorlat ezt a szabadságjogot, ha úgy tetszik, túlhajtotta? Nem kellő megfontoltsággal viszonyult hozzá. Ennek a bevezetéséhez, ennek a megismertetés, a széles közvéleménnyel történő megismertetéséhez. Szerintem. Trump első rendeletei között szép számmal szerepeltek a woke kultúra intézményeinek betiltásáról szóló rendeletek. Az elnök utasította például az amerikai szövetségi ügynökségeket és a minisztériumokat, hogy zárják be az úgynevezett DEI vagy DEI irodákat, amelyek a sokszínűség, az egyenlőség és a befogadás normáinak betartására ügyeltek. Azaz arra, hogy ne érjen senkit hátránya neme, bőrszíne, vallása és a nemzeti származás alapján. Most meg Trump első rendeleteinek egyike egyenesen feljelentésre szólított föl mindenkit, ha ilyen programok nyomaira bukkan, a magáncégeket pedig egyenesen azzal fenyegette, hogy nem kapnak állami megrendelést, ha mindez továbbra is szempont lesz számukra az alkalmazottai kiválasztásánál. Miért volt ilyen fontos ez az ellenoffenzíva? Tehát olyan módon ez túlterjeszkedett, ezek a szempontok, hogy úgy érezte az elnök, hogy ebben neki visszafogást kell gyakorolni, vagy pedig egész egyszerűen csak populista módon kiszolgálta az erősebb hangokat, amelyek támaszát adják. Én az utóbbit tartom valószínűnek, illetve magyarázatnak, mégpedig azért, mert az előbbiről lenne szó, tehát praktikus megfontolásról, hogy túlterjeszkedtek volna, akkor meg kell nézni az egyedi eseteket. Meg kell nézni, hogy mely esetekben van arról szó, hogy egy kontraszelekció érvényesül, és nem a szakmai alkalmasság alapján választanak ki valakit egy bizonyos pozícióra, hanem azért, hogy bizonyos kvótákat teljesítsenek. Ez baj, ez mindenképpen probléma, ezek egyedi esetek, ezeket meg kell vizsgálni, de nem erről van szó. Ugye az egészet abból letörölték az asztalról, és ez
mutat rá arra, hogy tulajdonképpen itt egy ideológiai, egy kultúrharc zajlik. Egyébként ezt a előbb említett projekt 2025-nek a szerzői világosan meg is fogalmazták, tehát nem árultak ők zsákba macskát valójában. Az államigazgatásnak a megtisztítása, úgymond, az alapvetően ideológiai alapon zajlik, és a cél az, hogy megfeleljenek annak a választói közönségnek, amely őket hatalomba juttatta. Ez odáig fajult egyébként, olvastam, hogy például az amerikai légierő tananyagából Trump kihúzatta a fekete pilótákból álló második világháborús egységről, és a női pilótákból álló különítményről szóló részeket is. Egyértelmű az, hogy differenciáltan kell ebben a kérdésben eljárni, nem lehet se a VOK területén történő túlkapásokat egy általános rendelettel elintézni, és nem lehet a faji vagy nemi kérdésekben megfigyelhető túlkapásokat egy általános tiltással, vagy olyan fajta rendeletekkel elintézni, most mindenki számára előírjuk azt, hogy nem tudom, így meg úgy meg amúgy gondolkodjon, mert ez egyébként valaki sértőnek is tekintheti maga számára, akiben meg sem fordult sohasem a nemi vagy a faji hátrányos megkülönböztetésnek a meggyőzése. Én tudok konkrét példákat, akik emiatt sértődtek meg, és emiatt húzták fel magukat, hogy miért magyaráznak nekik arról, hogy ne nézzenek a fekete bajtársukra másképp, hát ők bajtársak, ők egymást életét védték meg a fronton, és ez egy teljesen jogos fölvetés. Tehát ebben sokkal differenciáltabb módon kellene eljárni, különösen fegyveres testületeknél. Az Elon Musk vezette kormányzati hatékonyságért felelős minisztériumnak, azaz a DOGE-nak, ugye nincsenek minisztériumi jogkörei, mégis intézmények bezárásáról, támogatásuk felfüggesztéséről, állami alkalmazottak ezreinek elbocsátásáról rendelkezik. A DOGE ellen perek tucatjait indították már szövetségek, civil szervezetek, mindenféle szakszervezetek. Úgy tűnik, hogy a bíróságok kezében van a döntés, de vajon mennyire képes korlátozni például az igazságszolgáltatás rendszer Trump és emberei abszolút hatalmát? Hát ez lesz most a jövőnek a legnagyobb kérdés, az egyik legnagyobb kérdése. Ekkörül ma már komoly viták vannak. Ugye egyfelől a legfelsőbb bíróság képes az alacsonyabb rendű bíróságoknak a döntéseit felülírni, illetve az amerikai elnöknek van egy olyan fajta jogköre, amellyel tulajdonképpen valamilyen szinten meg tudja kerülni a bírósági döntéseket, illetve végső soron nem hajtja végre ezeket. Ebben az esetben természetesen a bíróság végre hajtathatja az úgynevezett US Marshallok intézményének a segítségével, de ez azt jelenteni, hogy az Egyesült Államok elnökét és az állami igazgatást védő fegyveres testületek kerülnének szembe a bíróságok érdekeit kikényszeríteni hivatott fegyveres testületekkel, ami hát egy kvázi polgárháborús állapotot lenne képes eredményezni. Az amerikai alelnöknek, J.D. Vance-nek az a nyilatkozata, hogy hát az amerikai bíróságok nem mehetnek szembe az amerikai elnök akaratával, ezek azért eléggé sötét jövőt festenek előre. Az amerikai bíróságoknak, az amerikai igazságszolgáltatásnak a függetlensége azért az amerikai demokráciának egy eléggé fix alapja volt. A hét elején kelt az a hír, hogy az amerikaiaknak csak 35%-a szerint kormányoz a jó irányba Donald Trump, 40% szerint viszont rossz úton halad az Egyesült Államok. Ezt állította, ha jól emlékszem, a CBS News friss felmérése. Ha egyszer felébred az amerikai nép többsége abból a rémálomból, amelyet Trump uralma jelent, fenyegethet-e polgárháború, amire már utaltál? Tehát összecsaphatnak-e például a Kapitóliumot ostromló Trump hívők az esetleges Trump ellenlázadókkal, vagy másfajta konstellációban, de történhet egy olyan összecsapás az amerikai társadalomban, amely polgárháborút eredményez. Ennek te mennyi realitását látod? Én idézném az amerikai hírszerzési igazgatóságnak az egyik korábbi vezetőjét, aki még egy-két éve írta azt, hogy ő nem zárja ki abszolút az sem, hogy akár fegyveres összeütközésig fajuló polgárháború törjön ki a választások után az Egyesült Államokban. Ezt megjósolni nagyon-nagyon nehéz. Az biztos, hogy olyan szinten sérül jelenleg az amerikai demokráciának a rendszere, hogy az egyre több akadályt hárít el egy ilyenfajta társadalmi konfliktusnak mondhatnánk azt a kiújulása előtt, mert hogy volt ilyen polgárháborúra példa az amerikai történelemben, de abban én egészen biztos vagyok, hogy előbb-utóbb ez össze fog omlani. Az Egyesült Államok így nem lesz képes azt a feladatot ellátni, amire képes volt az elmúlt évtizedekben. Ha össze fog omlani, az mit jelent? Hogy olyan súlyos társadalmi és politikai válság fogja sújtani, amely alkalmatlanná teszi azt, hogy megfeleljen annak a nemzetközi kihívásnak, amit egy globalizálódó világ kihívásai támasztanak.
a számára. Hogy ez egy képességek nélküli, kapacitás nélküli politikai rendszert fog jelenteni, vagy pedig egy olyan társadalmi konfliktus, társadalmi összeütközést, amely egy kvázi, de akár tényleges polgárháborús helyzetet eredményez, ezt nagyon nehéz megmondani előre, de én eléggé pessimista vagyok ennek a dramaturgiáját illetően. Egyébként, ha már említetted, a Trump hívők tekinthetők szektának? Az a fajta feltétlen, kvázi transzcendens imádata a vezetőnek, amely a szektákra jellemző, az egyre nagyobb mértékben van jelen a Trump szavazók között. Nem minden szavazóra jellemző, ez vannak ennél jóval pragmatikusabban gondolkodó szavazó is Trumpnak, de nagyon sokan, főleg ebből a úgynevezett keresztény nacionalista rétegből Trumpra egyenesen és kimondottan Isten küldöttekként tekintenek. Erre azért Trump is rendesen rájátszik. Egyre inkább. Ugye ez a merénylet, ami majdnem sikerült ellene, de néha 1-2 milliméteren múlt, hogy megmenekült. Ez nagyon sokakban egyébként ezt a mentális diszpozíciót erősíti Trump irányába, és Trump is rájátszik erre, sokszor hivatkozik arra, hogy a meggyőződés, hogy az Isten azért mentette őt meg, hogy ő megmentse az országát. Tehát ő a szavazóinak a támogatására nagy mértékben rájátszott, tudott arról, hogy őt a bibliai perzsa Kűrosz vagy Círosz királyként emlegetik sokan, aki ugye a zsidó népet nagy mértékben segítette, amikor a fogságból ők ugye hazamentek, annak idején ugye a babiloni, majd perzsa fogságból. Meggyőződésem, hogy ő nem hisz ezekben, tehát úgy, ahogy a hívei hisznek ebben, de jól esik neki. És pontosan tisztában van azzal, hogy egy belévetett transzcendens hit az mindennél többre képes. Politikai támogatottságot ennél erőteljesebbet nem tud az ember szerezni, mint azt, hogyha hisznek benne Isten küldötteként. És ugyanerre rájátszik az alelnöke is, ugye? Igen, abszolút. Én azt gondolom, hogy mondjuk J.D. Vance egy ilyen értelemben pragmatikusabb ember, tehát ő még azért 2016-ban ugye azt mondta, hogy 2 opció között szokott mindig ingadozni, hogy Trump vagy egy cinikus idióta, vagy pedig Hitler. Ezt ő mondta, hát szó szerint őt idézem. Aztán meggondolta magát, és néhány évvel később az előbb említett Peter Thiel nagy anyagi támogatásával, aki aztán Trumpal is összehozta, rájött arra, hogy tulajdonképpen Trump egy használható figura, és az ő segítségével meg lehet célozni magasabb politikai pozíciókat is. Az viszont tény, hogy ugye ő egy néhány éve megtért, ő katolikusnak megtért személy, bármint kiderült, azért erőteljes teológiai különbségek állnak fenn közte és a katolikus egyház vezetése között. Tehát egy olyan valaki, akinek a transzcendens hitét, hogy aztán ez mibe vetett kit, az már más kérdés, én nem kérdőjelezem meg. Trumpnak a hitét azt nehezen tudom elképzelni. J.D. Vance-ét el tudom képzelni, de ez önmagában nem feltétlenül pozitívat jelent, hogyha valaki transzcendens módon legalizálja mindazt, amit egyébként most elkövet. És hogy Trump más populista vezetőkhöz hasonlóan mennyire szereti előtérbe tolni a vallásosságát, az Istennel való kapcsolatát, ugye visszatérően lehet hallani tőle olyan eszmefuttatásokat, amelyek a keresztényi értékek fontosságáról szólnak, vagy épp arról, hogy Istent vissza kell hozni a mindennapokba. Egyébként Ferenc pápa ezzel kapcsolatosan megnyilvánult, és nem félt kimondani, hogy Donald Trump szavaiban és cselekedeteiben nincs semmi keresztényi. Ezt így mondta a pápa, amikor például Trump bejelentette, hogy több millió illegális bevándorló tömeges deportálására készül. Ferenc pápa egész egyszerűen ezt a kifejezést használta, gyalázatosnak nevezte az amerikai elnök ezen döntését. De a pápa nem csak Trumpot, hanem az embereit is rendszeresen korrigálja, egészen pontosan azt, hogy teológiai fogalmakkal támasszák meg a politikájukat, mint például alelnök a Vance, aki az amerikai külpolitika Trump irányát és főleg a bevándorlás ellenességet próbálta meg ugye keresztényi alapokra helyezni. Ordo amoris, jól mondom? Azaz a szeretet rendje elve alapján beszélt például Vance arról, hogy erkölcsi kötelességeink hierarchiában vannak. A családunkat és a közösségünket kell előnyben részesíteni a határainkon kívüli emberekkel szemben. Szerinte a trumpizmus éppen ezért nagyon is hű ehhez a keresztény elfhez, hiszen
az amerikai polgárokat teszi az első helyre. Aztán Ferenc pápa megint csak lépett egyet, talán az amerikai püspököknek címzett levelében volt kénytelen helyre tenni szavait, és azt hangoztatta, hogy az Ordo Amoris arról a szeretetről szól, amely kivétel nélkül mindenki számára nyitott testvériségre épít. A pápa rámutatott arra is, hogy az Amerika az első megközelítés igenis ellentétes az evangéliumok üzenetével, amivel ki is vívta a Fehérház dühét. És akkor még egy, hogy talán, ha megint csak jól emlékszem, Ferenc pápa kinevezett egy bizonyos Robert McElroy bíborost Washington új érsekének, aki nem csak a migránsok nagy támaszának számít, hanem az egyik leghangosabb Trump ellenes egyházi ember is az Egyesült Államokban. Szóval ez az egész kérdés meglehetősen összetetten mutatja például ezt a álkereszténységet, vagy álvallásosságot, ugye? Igen, itt tulajdonképpen az előbb hozott példák nagyon alkalmasak annak az érzékeltetésére, hogy a keresztény nacionalizmus, amelyet Trump megtestesít, áll szembe a keresztény internacionalizmussal, most így nagyon leegyszerűsítve ezt az ellentétet, amelyet viszont Ferenc pápa képvisel. De hát itt van egy amerikai kísérlet, amely keresztényé akarja tenni Amerikát, ezen az törzsi exkluzivista alapon, és ez szemben áll a Ferenc pápa által képviselt keresztény internacionalista vagy univerzalista teológiai vagy politikai irányzattal. Ami miatt drámai a helyzet az, hogy tudjuk, hogy a jelenlegi pápa milyen egészségi állapotban van, és az életkorára is tekintettel a pápai székben való változás, személyváltozás nagyon-nagyon közel van. Ezzel kapcsolatban egyházi hírügynökségeken lehet elemzéseket olvasni, hogy nagyon számítanak arra a Vatikánban, hogy az Egyesült Államok nagyon komoly nyomást fog gyakorolni a pápa választásra, hiszen az ő számukra egy olyan pápa lenne a megfelelő, aki azt a fajta politikai és teológiai irányzatot képviseli, amit ők is képviselnek, annak érdekében, hogy ne következhessen be még egyszer egy olyan helyzet, hogy a pápa ír egy levelet, nyílt levelet, amiben megfeddi az frissen katolizált amerikai alelnöknek a teológiai felkészültségét, mert gyakorlatilag ez történt. De képes arra az amerikai politika, hogy befolyást gyakoroljon a pápa választásra is? Képes, nem konkrét személyeknek a befolyásolásán keresztül feltétlenül, hanem olyan politikai témáknak az előtérbe állításával, amelyek közvetve gyakorolnak nyomást majd a pápa választó bíborosi testületre, akik azt fogják látni, hogy hát a világ nagyhatalma így gondolkodik, ebbe az irányba akar menni, ahhoz, hogy mi ne járjunk nagyon úgymond pórul, érdemes lenne alkalmazkodnunk valamilyen szinten ehhez az irányzathoz, vagyis egy olyan személyt megválasztanunk, aki jobban szót ért az amerikai vezetésre. Ez most egy hipotetikus elképzelés, nem azt mondom, így lesz, csak nagyjából így gondolkodik. Vigyázz, mert amit te itt előrejelzel, az általában beválik, tehát azt mondom, hogy jól gondold meg minden szavadat e tekintetben A is. nyomásgyakorlásban egész biztos vagyok, hogy ebből mi fog kijönni, tehát hogy a katolikus egyház rövid távon gondolkodik, és azt gondolja, hogy na most végre van egy ilyen amerikai vezetés, amely masszívan egy ilyen direktbe kötve akar keresztény politikát csinálni, és akkor ezzel mi társulunk, ez nagyon nagyszerű lesz, vagy pedig átgondolja azt, hogy a világ ennél bonyolultabb, ahhoz, ha mi egy globális egységet akarunk létrehozni, számolnunk kell, hogy a világ nagy része nem fehér, nem keresztény, nem nyugati, tehát egy sokkal inkluzívabb megközelítést kell magunkévá tenni, akkor nem fog beállni ebbe a sorba, és arra fog számítani, hogy ez az amerikai nagyon konfrontatív, nagyon tribalista, nagyon törzsi szemlélet, ez előbb-utóbb meg fog bukni. Tehát maga alatt vágja a fát. Az Egyesült Államok nem lesz képes így a világot vezetni. Pusztán erőből, csípőből tüzelve. Ez egy sokkal áttételesebb, a soft power-t, vagyis a puha hatalmat, a mentális, a adott esetben akár a vallási tényezőt is ügyesebben használó hatalomgyakorlásra van szükség, abban pedig majd ránk lesz szükség. Ez alapvetően most ennek a szembenállásnak a tétje. Folytassuk külpolitikával, pontosabban Ukrajna, Európa és Amerika viszonyának átrendeződésével. A múlt pénteki fehérházi találkozón az Egyesült Államok elnöke és alelnöke megalázta Ukrajna elnökét, és sokan úgy látták, többek közt én is, hogy ezt előre találták ki így, tehát előre megtervezetten tették, amit tettek. Ugyanakkor néhányan, akik az első perctől az utolsóig végignézték a múlt pénteki adást, a Zelenszky-Trump
Trump-Vance találkozót. Azt állítják, hogy a konfliktus nem volt tervezett, ugyanis a teljes találkozó egészen más képet ad, mint a közzétett mondjuk 10 perces válogatás. A találkozó egészéből nem az rajzolódik ki, hogy Trump és Vance rátámad Zelenszkijre, hanem hogy az ukrán elnök esett ki a diplomata szerepéből, és kergette bele a kamerák előtt ülő elnököt a keménykedésbe. Nyilván te is megnézted a teljes közvetítést, te mit láttál? Én egyértelműen azt gondolom, hogy ez egy előre megrendezett csapda volt Zelenszkij számára, aminek a célja az, hogy ellehetetlenítsék és leváltsák a hatalomból. Ellehetetlenítsék és leváltsák a hatalomból? Leváltassák a hatalomból, igen, így van. Tehát, hogy egy alkalmatlan tárgyalópartner képét mutassa, az ukrán közvéleménynek is meginogjon a belévetett bizalma, látván azt, hogy nem képes szót érteni ugye a legnagyobb szövetségessel, és az a fajta támogatottság, amely az ukrán politikai életben részben megvan, az elpárologjon körülötte, illetve az európai szövetségesek is elgondolkodjanak, hogy szóba álljanak-e vele, vagy sem. Ugye az, hogy demonstratíve kiálltak mellette az európai szövetségesek, az ellenhatást képez ennek az amerikai tervnek, ennek az amerikai dramaturgiának, meglátjuk, hogy ez hova fog kiukadni. Az, hogy előre megtervezett volt, egyébként abból is nyilvánvaló, hogy nincsen, hogy egy vendég bele tud hajtani egy amerikai elnököt valami olyan helyzetben, amiben ő nem akar belemenni. Akkor azt mondja, hogy akkor köszönjük szépen, most visszavonulunk zárt ajtók mögé, és folytatjuk a tárgyalást. Még mindig kisebb botrány, mint ami ebből el lett. J.D. Vance-nek a beszéde egyértelműen egy előre megtervezett, begyakorolt szöveg volt, ez nem egy spontán szöveg volt, ez egyértelmű. A magának a találkozónak a létrejötte ebbe a dramaturgiába illeszkedik. Ne felejtsük azt el, hogy előtte lediktátorozta Trump Zelenszkijt. Igaz, hogy 2 nappal később ezt visszavontaná, hát ezt senki nem gondolja komolyan a mai internet világában, akkor ott van a YouTube-on mind a 2 felvétel egymás mellett, hogy ezt vissza lehet vonni egy ilyet. Az Egyesült Államok nem szavazta meg az ENSZ-ben az Oroszországot agresszorként elítélő határozatot. Kiszivárogtak már alól korábban értesülések, hogy az amerikai vezetés azt szeretné, hogyha Zelenszkij elhúzna Franciaországba, és megválna a hatalomtól. Az ukrán hírszerzés nem rossz. Az ő kapcsolatuk, a beágyazottságukból nagyon sok olyan információ keletkezik, amely alapján jóval többet tudnak arról, hogy Egyesült Államok mit akar most velük, mint amit a nyilvánosság tud erről. De az Egyesült Államok miért akarja valóra váltani Putyin akaratát? Ugye Putyin régóta hangoztatja, hogy Zelenszkijjel nincs mit tárgyalni, tehát ha ő eltávozik a hatalomból, majd akkor ül le tárgyalni. Itt valójában az Egyesült Államok és Oroszország között egy geopolitikai szövetség van kibontakozóban, geopolitikai célokkal és gazdasági célokkal, de ideológiai alapokon. Az a fajta ellentét, amely a nyugatot Oroszországtól eddig elválasztott, illetve amely az Egyesült Államokat Oroszországtól eddig elválasztotta, az megszűnt. Nem azért, mert Oroszország azonosult a nyugati értékrenddel, hanem azért, mert az Egyesült Államok azonosult az orosz értékrenddel. Azt a fajta politikai filozófiához, politikai kultúrához húzódott közelebb, amely Oroszországot jellemzi, és jellemezte az elmúlt években is. Innentől fogva az Egyesült Államok számára Oroszország szerepe felértékelődik, mint geopolitikai tényező, és Ukrajna szerepe pedig leértékelődik, mint geopolitikai tényező. Sokkal fontosabb az Egyesült Államok számára az, hogy Oroszországgal együtt tudjon működni, adott esetben egy Kínával szemben képzendő ellensúly érdekében, egyébként egy teljesen téves gondolatmenet, ez más lapra tartozik, és ebben Ukrajna, az ukrán szempontok zavaró tényezőt képeznek. Ezért szerintem téves és hibás minden olyan fajta várakozás, amely abból indul ki, hogy jaj, hát most a Trump megsértődött neki, ott a kis narcizmusát kellett volna picikét pátyolgatni az Zelenszkijnek, és akkor máshogy alakult volna ez a találkozó. Nem alakult volna máshogy találkozó, mert a stratégia ez, amiről az előbb beszéltem. De Zelenszkijnek abban igaza volt, amiket mondott? Trumpék valóban elkenték, hogy hogyan oldanák meg a biztonsági garanciákat egy esetleges tűzszünet esetén, mert ez a konfliktus hosszú távú rendezésének a kulcsa, ugye? Természetesen, ugye az a fajta egyezmény, amit ott aláírni készültek, ugye a ritka ásványok és fémek kapcsán, ott az Egyesült Államok amellett, hogy a konkvisztádoroknak a gyarmatosító primitívségére hajazó követeléseket támasztottak Ukrajnával szemben. Egy CIA-s elemző, volt CIA-s elemző írta ezt az egyik közösségi portálon, hogy jó, nem az nem szerepelt benne, hogy
minden nap várják a Fehérház szolgálati bejáratánál nylon tasakban a pénzt az ukránoktól, tehát hogy ennyire primitíven volt ez megfogalmazva. A biztonsági garanciák szintjén pedig annyi, hogy az Egyesült Államok törekszik arra, hogy ezek valamilyen szinten megoldódjanak, tehát körülbelül ilyenfajta homályos megfogalmazás. De ugye jól értem, az ellentét az ukrán és az amerikai álláspont között az, hogy Zelenszky beleegyezne, hogy Ukrajna ásványi kincseivel fizetne Amerikának a támogatásért, de ehhez kéri ezeket a bizonyos biztonsági garanciákat, amit Trump nem akar megadni, vagy maga sem tudja, hogy hogyan kellene megadni, mert Trump erőszakosan csak a tűzszünetet és a békét kívánja, csak hogy Zelenszky érvelése szerint 2014 a Krím elfoglalása, majd 2022 Ukrajna lerohanása között Putyin, ha jól emlékszem, 25-ször szegte meg az aláírt megállapodásokat, köztük a tűzszüneteket is. Tehát a tűzszünet semmit nem ér, ha Putyinnal nem áll szemben erő. Zelenszky és a világ józanabbik fele ezt így gondolja. Természetesen, és ez ráadásul nem csak Ukrajnáról szól, hanem annak a nemzetközi rendnek az alapjairól, az alapvető paradigmáiról, ami az elmúlt évtizedekben a békét többé-kevésbé fenntartotta. Hogyha megengedjük azt Oroszországnak, hogy erővel elvegye azt, amit ő szeretne, akkor innentől fogva bármelyik ország mondhatja ezt. Ha megengedjük Oroszországnak, hogy mintegy 600 000 négyzetkilométernyi területre rátegye a kezét, vagy de facto, vagy de jure, az iszonyatos módon megbillenti a geopolitikai egyensúlyt Európában. Ez lehet, hogy már az Egyesült Államokat annyira nem érdekli, mert ugye másfajta geopolitikai logikában gondolkodik, azonban az ukránokat természetesen érdekli. És abból indulnak ki, hogy ez a fajta egyezmény, amely egyrészt elveszi az ő ásványaikat, másfelől pedig biztos garanciát nem ad arra, hogy Oroszországgal szemben meg tudják magukat védeni. Emlékezzünk a Budapest memorandumra, amelyben az 1990-es évek elején a nagyhatalmak megígérték Ukrajnának, hogy cserébe azért, hogy odaadja a nukleáris fegyvereit Oroszországnak, garantálják a területi integritását. Tehát ebből ugye már semmi nincsen. És ezt Oroszország is aláírta. Oroszország is aláírta. Miért bízom meg jobban a jelenlegi ukrán vezetés homályos amerikai ígéretekben a Budapest memorandumnál, amely ugyebár, mint láthattuk, nem volt betartva? Annak adsz egyébként esélyt, amit különböző szemleírók ugyancsak felvetnek, hogy Zelenszky tárgyalási stratégiájával is baj volt ott az ovális irodában, a Fehérházban, és nem kellett volna kéréseit a két amerikai vezetőnek szinte bevásárlólista, ezt írták, bevásárlólista formájában elővezetnie. Én azt gondolom, hogy idő után elvesztette a türelmét, tehát kiesett a szerepéből, ezt én is így látom. Ennek egyébként nyilván vannak bizonyos esetben nyelvi okai is, hogy nem az anyanyelvén beszélt. Másrészt látszik, hogy indulatba jött, ami őszintén szóval érthető. Egy olyan ország vezetőjeként, amely 3 éve harcol az életéért szó szerint, bunkerból, légiriadók árnyékában számtalan frontszakaszt látogatott meg, számtalan olyan ismerőse van, akik már nem élnek ennek a háborúnak az eredményeképpen, és ő ül szemben egy olyan amerikai elnökkel, amely amerikai elnök őt nem vonja be az oroszokkal való tárgyalásba, őt lediktátorozza, míg a Putyinnal való tárgyalásait fantasztikus, gyümölcsöző tárgyalásként jellemzi. És amely amerikai elnök leírja azt, hogy geopolitikai kooperációra készül a háborús agresszorral. Ezen a háttéren egyáltalán nem csoda, sőt az a csoda, hogy nem jött ki hamarabb, és még jobban a türelméből. Nyilvánvalóan nagyobb hidegvérre lett volna szüksége, de ez semmire nem magyarázat olyan értelemben, hogy emiatt ő nem lenne alkalmas a tisztségének az ellátására. Itt az amerikai elnöknek, hogyha jó hiszemű lett volna, kellett volna közbelépni, és azt mondani, hogy most akkor vonuljunk vissza, és tárgyaljuk meg mindezt zárt ajtók mögött. A New York Times Amerika szégyenének nevezte azt, ami a múlt pénteken a Fehérházban történt, illetve a The New York Times vezető külpolitikai kommentátora Thomas Friedman azt írta, idézem, nem tudom elhinni, hogy Trump orosz ügynök, de az biztos, hogy a tévében ezt játsza. Annak te adsz esélyt, hogy Trumpot évtizedekkel ezelőtt valóban beszervezték az oroszok, amiről nemzetközi sajtóban egyre többet lehet olvasni? Életszerűek azok a forgatókönyvek, amelyek most a legutóbbi időszakban is ebben kapcsolatban előkerültek, tehát hogy őt 1980-as években nem véletlenül hívták meg ottani üzleti tárgyalásokra. Ez a KGB-nek egy abszolút bevett módszere volt, hogy nyugati üzletembereket, különösen egy olyan üzletembert, mint Trump, akiről köztudott, hogy nagyon vagyonos, ugye az apja
miatt, nem a saját teljesítménye miatt, hogy próbálnak behálózni. A nagyszámok törvénye alapján abból indultak ki mindig, hogy ebből egy-egy jó dolog ki fog jönni. Egy olyan valaki volt a felesége, aki csehszlovák származás volt, a csehszlovák hírszerzés. Ivanka Trump. Igen, így van, Ivanka Trump. A csehszlovák hírszerzés abszolút a KGB irányítás alatt működött, és különösen nagy szerepet szántak a KGB részéről a csehszlovák hírszerzésnek azért, mert kisebb gyanút keltve tudtak Nyugat-Európában mozogni, mint szovjet állampolgárok. Tehát önmagában az, hogy őt megközelítették, őt próbálták behálózni, róla adott esetben kompromittáló, adott esetben adatokat, vagy akár felvételeket is gyűjtettek, ez teljesen életszerű. Azt, hogy őt teljesen direktben, kézben tartanák, és ez lenne mindennek a magyarázata, ennek azért nem is tulajdonítok nagy jelentőséget ennek a kérdésnek, mert itt azért láthatjuk azt, hogy sokkal nagyobb problémáról van szó, nem arról, hogy egy embert mozgatnak, hanem arról, hogy van egy tömeg, amely ezt igényli, és amely ezt megszavazza, és amely ezt támogatja. Az amerikai szavazókra gondolok, és azokra a think tankekre, agytöztökre, nem kormányzati szervezetekre, amelyek elképesztő munkával az elmúlt években egy nagyon felépített kormányprogramot és kormány átalakítási programot készítettek el masszívan ideológiai okok miatt. Ez nem egy embernek a beszervezettségén múlik. Trumpot ők is ugyanúgy használják, ahogy adott esetben akár az oroszok is használják, de még egyszer mondom, az oroszokkal való kapcsolatának nagyon nagy mértékben meghatározója az ideológiai különbségnek az eltűnése, aminek az oka pedig pontosan az, hogy az orosz ideológia egy néhány évvel ezelőtt átállt erre a keresztény identitárius, keresztény nacionalista ideológiára, annak érdekében, hogy az orosz külpolitikai céloknak megfelelően mozogjanak, Oroszországgal együttműködjenek, Oroszországban ne veszélyt lássanak, hanem együttműködő partnert, amely együttműködés keretében természetesen Oroszország a saját külpolitikai stratégiáját juttatja érvényre. És akkor úgy gondolod, hogy ürügy volt a Zelenszkij ellen, ott a Fehérházban felhozott vád a múlt pénteken, hogy hálátlan, nem köszönte meg Trumpnak és Amerikának a meg annyi segítséget, miközben a CNN összeszámolta, és nem kevesebb, mint 33 példát hozott az ukrán elnök korábbi köszönetnyilvánításaira, hol az amerikai elnöknek, hol a kongresszusnak, hol az amerikai népnek köszönte meg a támogatásokat, és Trumpnak is 3-szor, ez alatt a 3 hónap alatt, mióta ő a megválasztott amerikai elnök. Igen, ez egy koreográfia szerint zajlott. Én azt gondolom, őt próbálták kihozni a sodrából, és bemutatni azt a világnak, hogy tessék, itt van ez az ember, hát ezért nincsen béke, mely összeférhetetlen, idegesen, kiabáló, türelmetlen, tiszteletlen valakiről van szó. De az ukrán közvélemény egy nagyon jó része pont azt látta, hogy az ő vezetőjük szembe mert szállni az amerikai elnökkel. Sokan persze kétségbe vannak amiatt, hogy mi lesz akkor, hogyha nem tudunk együttműködni az Egyesült Államokkal. Tulajdonképpen Zelenszkijnek a jövője az európai államoknak a támogatásán múlik. Hogyha ők is kiállnak mögüle, amerikai nyomásra, akkor nyilvánvalóan tarthatatlan lesz a helyzete. De egyelőre nem úgy tűnik. Egyelőre nem úgy tűnik, tehát látványosan és demonstratíven nem úgy tűnik. A kérdés ugye az, hogy az Egyesült Államok, amely egyébként Európa átalakítására is készül, éppen most március 14-én lesz egy olyan ülése a Heritage Foundation-nek, amely ennek a Projekt 2025 kormányprogramnak az egyik szerzője, amelyen egy magyar és egy lengyel identitárius, keresztény nacionalista szervezet vesz részt, és arról fognak beszámolót tartani, hogy hogyan lehetne az Európai Uniót átalakítani lazán együttműködő szuverén államoknak egyfajta szövetségévé. Tehát tulajdonképpen ez az EU-nak a megszűnését jelenteni, ez a Trump-féle kormányzatnak az érdekében áll, ami egy újabb elképesztő geopolitikai földrengéssel járna. Nem csak Európában, hanem az egész világon. A múlt pénteken azzal is megvádolta Trump Zelenszkijt, hogy emberek millióinak életével játszik, és a harmadik világháborút kockáztatja, mármint azzal, hogy nem veti alá magát az ő akaratának. Egy Reddit felhasználó, nem tudom, olvasta, de felsorolta az Ukrajnának küldött amerikai fegyvereket azzal a megjegyzéssel, hogy ezek nem okoznak harmadik világháborút, ezzel szemben, ami okozhat, a népirtó autokraták igényeinek a kielégítése, a hódító diktátorok gazdagítása, és az, ha a világ nem reagál, amikor az autokraták és diktátorok szabotálják és megtámadják őket. Szerintem ezek igen bölcs megállapítások voltak a helyzet egészére vonatkozóan.
Én is azt gondolom, hogy igazából itt a világháborúval az játszik, aki a nemzetközi rendnek a stabilitásával játszik. A nemzetközi rendnek a stabilitásával pedig az játszik, aki hajlandó azoknak az erőknek engedményt tenni, akik ennek a nemzetközi rendnek az alapjait kérdőjelezik meg. Ne legyünk szűklátókörök, egy sakkjátszma sem 2 lépésből áll. Azok, akik most megadják magukat Oroszországnak, azok a harmadik világháborúval játszanak. Azok, akik nem akarják magukat megadni Oroszországnak, és kiállnak vele szemben, azok viszont megvédenék azt a rendet, amely eddig képes volt a harmadik világháborút megakadályozni. Gondolkodjunk rendszer szinten, nem ilyen ösztönösen, ahogy az ember hirtelen, impulzusszerűen reagálna ezekre a dolgokra. Ukrajnának mindenekelőtt egyébként védelmet kellett volna adni, még a háború kitörése előtt, ezért egyébként az előző demokrata kormányzatok is felelősek. El kellett volna rettenteni Oroszországot attól, hogy megtámadja Ukrajnát. Ezt tudjuk pontosan az orosz vezetőktől, akik a háború kitörése után megnyilatkoztak, hogy ők nem számítottak ilyenfajta nyugati összefogásra, nem számítottak ilyenfajta szankciókra. Ha számítottak volna, akkor nem biztos, hogy megtámadják Ukrajnát. Hát miért nem számítottak? Azért, mert a nyugat nem tette nyilvánvalóvá Oroszország számára, hogy nem fogja ezt megengedni. Az Egyesült Államok figyelmeztetett ugyanarra, hogy Oroszország támadni készül, de ezzel szemben igazán határozott szankciókat nem villantott föl, nem tette nyilvánvalóvá, egyértelművé azt, hogy a nyugat bele fog ebbe a konfliktusba állni. Oroszország ebben az esetben nem támadott volna, Oroszország azért támadott, mert azt gondolta, hogy 2 hét alatt el fogja intézni Ukrajnát. Ha már itt tartunk, komolyan kell vennünk azt az amerikai jobboldali, egyébként trumpista influencert, aki néhány napja az X-en, ami korábban ugye a Twitter volt, azt írta ki, idézem, ideje kilépni a NATO-ból és az ENSZ-ből, és ehhez a 10 000 kommentelő között Elon Musk is csatlakozott azzal, hogy egyetértek. Tudjuk, hogy azért Musk nagy hatással van az elnökre. Tehát Amerika kilépése a NATO-ból realitástárgyát képezi szerinted? Önmagában szerintem botrányos azt, hogy arról beszélgetünk, Elon Musk mivel ért egyet geopolitikai és biztonságpolitikai szempontból, abszolút nem ért ezekhez a kérdésekhez. Az tény sajnos, hogy befolyást gyakorol, és az is tény, hogy nem feltétlenül ő gyakorol befolyást Trumpra, hanem az ő feladata az, hogy befolyást gyakoroljon a közvéleményre. És ez egy előre eljátszott koreográfia szerint már a közvéleménynek a megdolgozásáról szól. John Bolton, aki egyébként ugye az első Trump kormányzat idején egy darabig a nemzetbiztonsági tanácsadója is volt Trumpnak, és akinek a republikánus háttere semmiképpen sem kérdőjelezhető meg, ő azt nyilatkozta 1-2 hete, hogy a meggyőződése az, hogy az Trump ki akar vonulni a NATO-ból, de legalábbis annyira meg akarja gyengíteni, hogy gyakorlatilag használhatatlan legyen. Pillanatnyilag egyébként ennek vagyunk a tanúi, tehát azzal, hogy egy Egyesült Államok szembe helyezkedik az európai szövetségeseivel, azzal, hogy az amerikai alelnök mindenfajta külpolitikai felkészültség nélkül, 40 évesen politikai gyakorlat nélkül odaáll a Müncheni Biztonsági Fórumon az európai politikai vezetők elé, és kiosztja őket, és elmondja azt, hogy jobban kell félnünk attól, hogy eltávolodtak bizonyos konzervatív értékektől, mint Oroszországtól és Kínától. Ez azt jelzi, hogy az Egyesült Államok számára nagyobb jelentősége van ehhez az ideológiához való igazodásnak, mint annak, hogy legyen egy nagyon erős, nagyon egyértelmű, elrettentő képességgel bíró katonai szövetség Oroszországgal szemben itt Európában. Vance amerikai elnök ugye kioktatta Európát demokráciából, és azzal vádolta, hogy Európa mondta föl a nyugati világ közös értékeit, így például a szólásszabadságot. Az amerikai elnök a többi között ezt mondta, idézem, nem teremthető meg a biztonság, ha félnek a másféle hangoktól, az eltérő véleményektől. Ha félnek saját választóiktól, Amerika semmit nem tud önökért tenni. Nem meglepő, hogy az emberek nem akarják, hogy vezetőik semmibe vegyék őket. Médiumok leállítása, szavazások törlése nem véd meg semmitől. Ellenkezőleg ez a demokrácia megsemmisítéséhez vezet. Itt pontosabban mire utalt az amerikai alelnök? A romániai választásoknak az annullálására, ahol bizonyítottan orosz érdekeknek megfelelően orosz pénzekből egy orosz párti kormány került volna hatalomra.
Ez egészen megdöbbentő, nem véletlenül sokkolódott le ugye a közönség, ahogy arról egy ott résztvevő beszámolt. Tulajdonképpen megint visszakanyarodunk a KH-hoz, ahhoz az ideológiai változáshoz, amely az Egyesült Államokban lezajlik mostanában, és amely elválasztja az Egyesült Államokat Európától. Na most J.D. Vance-nek az említett nyilatkozata után jelent meg több ilyen megnyilatkozás is orosz lapokban, amelyek arra hívják fel a figyelmet, hogy végre az Egyesült Államok és Oroszország között megszűnt az ideológiai különbség. Higgyünk az oroszoknak, hogyha ezt így látják, akkor valóban sikeres volt az ő műveletük, elérték azt, hogy tulajdonképpen az értékrendbeli különbség, amely Európát, a demokratikus Európát elválasztja az autoriter Oroszországtól, ez megszűnt. Na de mondja ezt, és a szólásszabadságot félti az a J.D. Vance alelnök, akinek a főnöke Donald Trump például a minap kitiltotta a Fehérházban a legnagyobb amerikai hírügynökséget, az AP-t, mert nem hajlandó amerikai öbölnek hívni a mexikói öblöt, amelyet Trump ugye önkényesen átnevezett, és a Zelenszky eltartott múlt pénteki sajtótájékoztatóra a Reuters világ hírügynökség tudósítóját be sem engedték, szemben például az orosz hírügynökség, a TASZ képviselőjével, aki valahogy, noha nem volt leadva a neve, de csak bejutott az ovális irodába. Általános érvénnyel, tehát azt kérdezem, hogyan lehet védekezni például a fogalmak és az értékek ilyetén kiforgatása ellen, hogy az egyre több tekintetben szabadságtagadó amerikai politika vádolja szabadságtagadással Európát. Hát ez nonsens. Abszolút nonsens, nagyon nehéz védekezni ezzel szemben. Az első lépés az, hogy tudatosítjuk, hogy ez a küzdelemnek az egyik tétje, nem kevesebb. És erre alapul az az új rendszer, ami az Egyesült Államokban felépül. Megdöbbentő azt látni, hogy az az ország, amely tulajdonképpen a liberális demokráciáknak a fő támasza volt az elmúlt évtizedekben, nemhogy fittyet hány mindezekre az értékekre, hanem ténylegesen szembefordul ezekkel, és azokra, akik ezt védeni akarják, ráhúzza azt, hogy a szabadságot sértik. Tudniillik a szélsőjobboldali eszmék szabadságát. Ugyanis J.D. Vance szélsőjobboldali román és szélsőjobboldali német párt érdekében emelt szót, ugye az AfD érdekében emelt szót. Na de az abszurdum, hogy ezek a sokat szidott és az utóbbi években gyakran eltemetett liberális demokráciák, hát mégiscsak megteremtették a soha nem látott 80 évnyi békét az európai kontinensen. Ezek tették lehetővé, hogy nagyobb jólétben éljünk, mint bármikor a történelemben, és hogy szabadon lehessünk önmagunk, szabadon gondolkodhassunk, szabadon beszélhessünk, szerethessünk, utazhassunk, külföldön vállaljunk munkát, és még hosszan sorolhatnám. De ezt az emberek többsége nem érti, mintha végig gondolni sem lenne képes. Mi a baj? Ténylegesen mi a baj a liberális demokráciákkal? Mondd meg, légy szíves. Szerintem a demokrácia és a liberalizmus nem természetes állapota az emberi közösségeknek. Ez olyan társadalmi sokkoknak az eredménye, amelyek után rájönnek egymással szemben álló embercsoportok, hogy ezek a konfliktusok egymás kiirtásához vezetnek, az ország pusztulásához vezetnek. Úgy tűnik, hogy ezek a sokkok, ha elmúlnak, akkor az emberekbe visszatér az eredeti ösztönvilág, illetve az emberek egy részébe visszatér az ösztönvilág. Amiben egyébként a liberalizmusnak a képviselője is vétkesek, az az, hogy ők is magától értetődőnek tekintik ezt, és liberalizmus alatt valami totál érték nélküli hedonizmust értenek. Nem egy olyan fajta eszmei hozzáállást, amelyet folyamatosan táplálnia kell mindazoknak a meggyőződéseknek, amelyekről az előbb beszéltem. Ha ez egy ilyen teljesen laissez-faire, éljünk bele a világban című dolog lesz, akkor abból káosz lesz. Akkor ebből egy széteső anarchikus társadalom lesz, és akkor jönnek azok az erők, akik felismerik jól, hogy ez esik szét, és adnak rá egy nagyon negatív választ. Egy komplex problémára egy nagyon leegyszerűsítő negatív választ, amely óhatatlanul kirekesztéssel és adott esetben fizikai likvidálással jár. Akkor most megint csak ugorva egyet. Az európai vezetők ennek ellenére láthatólag idáig nem adták föl, nem adják föl, sorozatosan tárgyalnak a kialakult helyzetről. Néhány hete ugye kétszer is Párizsban, múlt vasárnap Londonban, csütörtökön pedig, amikor ezt a beszélgetést láthatják és hallhatják, Európai Uniós csúcs lesz. A kérdésem az, hogy tud-e érdemben reagálni Európa? Európa egyedül
meg tudja védeni Ukrajnát és önmagát. Azért nem az Európai Unióról beszélek pusztán, mert Nagy-Britannia ugye már nem tagja az EU-nak, de a brit miniszterelnök határozottan kiáll Ukrajna és Európa mellett, sőt, békefenntartókat is küldene Ukrajnába, és ugyanez a helyzet az ugyancsak nem EU tag Norvégiával. A képessége azt gondolom meg lenne rá, gazdaságilag mindenképpen már jóval erősebb Európa-Oroszország, mert össze se lehet hasonlítani a két politikai egységet. Katonai szempontból potenciálisan igen, más kérdés az, hogy Európa nagyon le van maradva ebben, és ugye fegyvergyáraknak a felépítése, vagy új gyártósoroknak a felépítése, ezek sok esetben éveket vesznek igénybe. Sok esetben azon is múlik ez egyébként, hogy ugye nyilván ezeket hitelből finanszírozzák. Tehát itt azért vannak nagyon komoly komplikációk, amelyeknek a leküzdéséhez kell egy központi Európai Uniós akarat. De valójában mellőzhető Amerika potenciálja, Amerika ereje? Az tény ugye, hogy Hitler legyőzéséhez szükség volt arra, hogy az amerikaiak belépjenek a második világháborúba, de az is tény, hogy a balkáni háborúk nem értek volna véget Clinton elnök beavatkozása nélkül. Le lehet-e zárni szerinted az Ukrajna ellen indított orosz háborút Ukrajna és Európa súlyos sérelme nélkül, ha az amerikaiak, mint beszéljük, kiszállnak, vagy az amerikaiak az oroszok mellé állnak? Meg kell mondjam, hogy én pessimista vagyok e tekintetben, már csak azért is, mert ahogy az előbb erről volt szó, az Ukrajna elleni háború nem Ukrajnáról szól csupán, hanem az egész nemzetközi rendnek a jövőjéről. Ha ennek a nemzetközi rendnek a jövőjét az Egyesült Államok nem viseli az ő szívén és az ő vállán, akkor ennek a nemzetközi rendnek annyi. Mindenki akkor tud boldogulni, hogyha együttműködik. Ennek az együttműködésnek az alapvető elvét az állami szuverenitás, a multilaterális diplomácia alkotja. Ha ezeknek hátat fordítunk, az intézményrendszerből kivonulunk, mint hogy az Egyesült Államok ugye vonulgat ki szépen az ENSZ-ből, WHO-ból, stb., akkor ez a nemzetközi rend össze fog omlani. És ha ez a nemzetközi rend összeomlik, akkor abszolút nincsen arra garancia, hogy Ukrajna után ne következzen egy következő válság, amelyet vagy Oroszország, vagy valaki egészen más fog kirobbantani, vagy valami olyan proxy háború, amely a különböző nagyhatalmak között lévő másodlagosnak tűnő szereplőknek az összeütközéséből fog kibontakozni. Azt vegyük tudomásul, hogy ez egy nagyon-nagyon érzékeny műszer, ami a világháború után felépült, és nagyon egyedi módon volt képes biztosítani azt a stabilitást, amelyet biztosított. Relatív stabilitásról beszélünk. Ebben nem lehet belenyúlkálni egy bottal, beledobálni szemetet, meg egyebeket, mert akkor nem lehet kivenni belőle fogaskerekeket, mert akkor meg fog állni, szét fog esni. Na de ha Amerika lecsatlakozik Európáról, bár mondjuk az európai vezetők egyelőre nem adják olyan könnyen. Ugye múlt vasárnap a BBC-nek Keir Starmer brit miniszterelnök azt mondta, hogy jelenleg országa, valamint Ukrajna és Franciaország kidolgozza azt a béketervet, amely a háború lezárása vezető úton tett megfelelő lépéseket tartalmazza. Ezt a béketervet majd közösen mutatnák be az Egyesült Államok elnökének, tehát látszik, hogy ők azért kötődnek, kapcsolódnak. Ez azt jelenti, hogy Európa továbbra is kész együttműködni Amerikával a háború rendezésében, de az, hogy az amerikai fél első körben kizárta ugye az oroszokkal történt tárgyalásokból Ukrajnát is, meg Európát is, mintha mégiscsak azt mutatná, hogy maga akarja rendezni a viszonyát, mégpedig annak érdekében Oroszországgal, amit az előbb felfestettél, ami hát egész egyszerűen rémes. Pontosan erről van szó, és a kérdés az, hogy az Egyesült Államok milyen erőket vet be ennek a stratégiának az érvényesítése érdekében, akár Európával vagy európai országokkal szemben. Mire gondolsz, mert ez még fenyegetőbben hangzik? Igen, most elsősorban a pénzügyi és gazdasági intézkedésekre, itt most a vámoktól a különböző pénzügyi rendelkezéseknek a meghozására gondolok, amelyekkel az európai országoknak a gazdaságába bele lehet masszívan nyúlni. Ennek eredményeképpen társadalmi elégedetlenséget lehet okozni, amelynek a következményeként esetleg olyan pártok kerülnek hatalomra, akik már az Egyesült Államokkal együttműködőbbek. A problémának ugyanis a részt képezi az is, hogy Európa nem egy egységes politikai entitás, számtalan nemzetállamból áll,
amelyeken belül a politikai változások folyamatosak. Nem tudhatjuk azt, hogy a következő évben, vagy a következő fél évben, akár Németországban az új kormánykoalíciónak hatalomra kerülésével milyen olyan politikai dilemmák fognak előkerülni, amelyet az AfD, ugye az orosz párti szélsőjobboldali párt meg tud lovagolni, és el tudja lehetetleníteni a német stratégiát. Jön majd Franciaországban is választás, és a többi, és a többi. Számtalan olyan probléma lehet, olyan konfliktus történhet előttünk, amely az egységes európai fellépést meg fogja akadályozni, pláne, hogyha erre az Egyesült Államok rá fog játszani. Na de hát mégiscsak kialakulóban van az Európa biztonságáért, ideértve Ukrajnáért tenni hajlandó országok szövetsége. Ez, ha jól emlékszem a nevére, hajlandó koalíciója lesz, valami ilyesmi. Nem Európai Uniós keretben, mert a rendszeres magyar, eseti, szlovák és ciprusi vétó vállalhatatlan kockázatot jelent. Az európai kontinens együttműködni hajlandó országai, kiegészülve olyan szövetségesekkel, mint Kanada, bizonyos ügyekben Ausztrália, Új-Zéland, mégiscsak valami új együttműködési formát mutat, amiben van erő, hiszen a brit és a francia nukleáris védőernyő, aztán a német, a norvég, a svéd, a brit és más gazdag nemzetek katonai és pénzügyi hozzájárulása, a nagy létszámú és jól felszerelt török, finn, lengyel hagyományos haderők, a baltiak. Ez azért mégiscsak jelent egy nagyon masszív erőt. Mindez persze pénzbe fog kerülni, de biztosan nem lesz olyan drága, mint mondjuk a behódolás az orosz fenyegetésnek. Ezt egyébként Rácz András Oroszország szakértő összegezte így, és én meglehetősen egyetértettem ezzel a gondolatfutammal. Mindenképpen olcsóbb lenne, és a békét tartósabban garantáló lépés lenne ebbe a konfliktusba úgy beleállni, hogy elrettenteni Oroszországot a további háborúzástól. Nekem a kételjem azzal kapcsolatban merül fel, hogy mennyire fenntarthatóan lesz képes ezt biztosítani Európa az Egyesült Államok nélkül. Nincsen tapasztalatunk arra vonatkozólag, hogy európai országoknak egy bizonyos ad-hoc közössége milyen szinten tudja fenntartani azt a békét, amit eddig csak egy Egyesült Államok vezetésével felépített nemzetközi rend volt képes fenntartani. De nekem tetszett, amit a minap a lengyel miniszterelnök Tusk mondott, miszerint tényleg 500 millió európai várja a védelmet 300 millió amerikaitól a 140 millió orosz miatt. Tessék számolni, mondta Tusk, és kezdjünk saját magunkra támaszkodni. Nyilvánvalóan ez az Európa előtt álló út. A kérdés csak az, hogy ilyenkor az ember nyilván azt is vizsgálja, és az én feladatom leginkább az, hogy megnézem azokat a forgatókönyveket, amelyek felvetik annak a veszélyt, hogy ez nem fog sikerülni. Erre én nem azt mondom, hogy akkor ne is csinálják, és akkor hajoljunk meg Oroszország előtt, és fogadjuk el azt, hogy jönnek az oroszok. Csupán figyelmeztetek azokra a problémákra, azokra a problémás területekre, ahol véletlenül nagyobb erőfeszítéseket kell majd tenni annak érdekében, hogy az együttműködés fennmaradjon, és továbbra sincs rá garancia, hogy ez sikerülni is fog. Amikor a nézők és hallgatók látják és hallgatják ezt a beszélgetést, a mai uniós csúcsra a magyar miniszterelnök előzetesen azt a javaslatot küldte, hogy az Európai Unió Trump politikáját kövesse inkább, és kezdjen közvetlen tárgyalásokat az orosz vezetéssel a békéről. Te ezt egyáltalán elképzelhetőnek tartod? Most hagyjuk Orbánt, róla majd később lesz szó. Hát a békéről szerintem is kezdett tárgyalásokat, annak az első feltétele az, hogy Oroszország vonuljon ki az elfoglalt területekről. Ennyi. Ez egy ilyen nagyon egyszerű képlet. Egyébként ami nagyon érdekes az az, hogy azok részéről, akik a békét szorgalmazzák, ez a fajta követelés nem igazán hangzik el. Tehát olyan fajta követelések hangoznak el, amelyek azt sugallják, hogy Ukrajna támadta meg Oroszországot. És tulajdonképpen abból a határozatból, amelyet az ENSZ-ben végül is nem fogadtak el, mert az Egyesült Államok ezt terjesztette be, ebből ez sült volna ki, tehát ebből az sült volna ki, hogy Oroszország nem agresszor ebben a konfliktusban. Na most, hogyha így rendezünk egy konfliktust, akkor abba bele van kódolva ennek a konfliktusnak az eszkalációja. Ez olyan, mintha egy betegséget nem gyógyítunk meg, csak a tüneteket próbáljuk rendezni, az ott szépen tovább fog, hogy úgy mondjam, rothadni a felszín alatt, és sokkal súlyosabb betegségként fog előtörni. Az előbb említett Rácz András Oroszország szakértő a következőket írta. Azokat, akikben nem lehet megbízni, egyszerűen ki fogják hagyni a nem Európai Unió keretein belül szerveződő új katonai rendszerből. Ez történik éppen most Londonban, a hétvégén nem volt ott sem a magyar, sem a szlovák kormány képviselője. A magyar kormány példátlan vaksággal még örül is annak, amit a Trump adminisztráció csinál, noha a történelemből éppenséggel mi is megtanulhattuk, hogy kis országként egyedül maradni olyan világban, ahol a nagyhatalmak erővel érvényesítik az érdekeiket, ritkán szerencsés. Itt gyakorlatilag
elismételjük azt, amit a világháborúban csináltunk, és aminek az eredményeképpen a miniszterelnökünk öngyilkos lett, hozzátéve a búcsú levélében azt, hogy hullarablók lettünk, a legpocsékabb nemzet. Mi most ezt csináljuk akkor, amikor elárulunk az életéért küzdő országot. Mert ha Ukrajna eltűnik a színről szuverén országként, és ugye ez a célja az orosz stratégiának, akkor viszont a szomszédunkban Oroszország lesz itt. Vagy de facto, vagy de jure. Tehát most lehet, hogy egy ukrán bábállam lesz a közelben, de csupán ez fog bennünket elválasztani egy atomhadseregtől. Na, akkor itt most alig 10 másodpercnyi szünetet tartunk, aztán folytatjuk beszélgetésünket. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Már is folytatjuk Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági elemzővel a világ felbomló rendjéről szóló beszélgetést. Már nem ott folytatva, ahol abba hagytuk, Trump ugye vámokkal fenyegeti Tajvánt, ha csak a Szigetország nem adja el a világ legnagyobb félvezetőgyártó vállalatának nagy részét egy amerikai vevőnek. Márpedig, ha csökken az Egyesült Államok függése ezen a stratégiai területen, akkor voltaképpen miért ne tűrné, hogy Kína például háborút indítson Tajvan ellen, ahogy azt egyébként Kína régóta tervezi. Vagy Grönlandot, a Panama csatornát Trump meg akarja venni, Kanadát pedig az ásványi kincseivel együtt Amerikához akarja csatolni, de Európára, Kanadára, Dél-Amerikára, Kínára is vámokat vet ki. Gázából meg egyenesen egy luxus paradicsomot, nyaraló paradicsomot akar csinálni, a palesztinokkal meg könnyűszerrel elbánik, hiszen kitelepíteni vagy áttelepíteni őket Jordániába, illetve Egyiptomba. Természetesen a palesztinok, valamint a két ország megkérdezése nélkül. Viszont Gázában természetesen a Trump család húzná föl a luxus szállodákat, meg a kaszinókat. Jól értem, hogy Trump gyarmatosítani akarja a félvilágot, mert America first, azaz Amerika az első? Tehát ebben például ez van benne? Pont az amerikai nagy stratégiának egy nagy dilemmáját feszegetjük, hogy tudniillik egy globalizált világban, amelyben az Egyesült Államok a szuperhatalom, gazdasági, pénzügyi, katonai tekintetben is óriási befolyással bír. Mi ennek a hatalomgyakorlásnak az ideális eszköze? A territoriális területi terjeszkedés, vagy pedig egy olyan jóval közvetettebb módon különböző szövetségesi rendszerek révén ható megoldás, amely sokkal fenntarthatóbb, sokkal hatékonyabb, és gazdaságilag is sokkal jövedelmezőbb. Ez a dilemma egyébként a 100 évvel ezelőtti Egyesült Államokat is kerülgette. Voltak ugye erre irányuló törekvések, hogy területi alapon terjeszkedjen, de aztán ezt meghaladták egyéb más elgondolások. Most az Egyesült Államok vezetője részéről kicsit ez a fajta hangulat kezd ismét erősödni, ami egy mára ténylegesen globalizált világban meglehetősen elgondolkoztató, hiszen azt azért nagyon nehéz elképzelni, hogy a világot valóban területi alapon lehessen kormányozni. Tehát ez én azt gondolom, hogy az Egyesült Államoknak is, meg annak a világrendnek is a vesztét fogja jelenteni, amely ugye a viszonylagos békét és a viszonylagos stabilitást jelentette. De itt van a vámok kérdése. Például a vámok nagyon sok elemző szerint súlyosan visszaütnek magára az amerikai gazdaságra is, ezáltal az amerikai választók életszínvonalára is. De Trump ezt vagy nem érti, vagy nem látja, vagy nem így látja, de az is lehet, hogy amire én gyakran gondolok, egyszerűen nem érdekli. Én azt gondolom, hogy nem képes rendszerben gondolkodni, nincs meg hozzá a szakmai felkészültsége sem, meg az érzéke sem. És nem képes azt átlátni, hogy az a világrend, amely fennáll, az egészen más, sokkal szofisztikáltabb eszközökön keresztül működik. Az ipari társadalmak körében és ebben a szövetségesi rendszerben nagyon-nagyon alacsony az egymás közötti vámoknak a mértéke, nem véletlenül. Ezeknek a megemelése egyébként a történelemben vezetett már tragédiához, így például nagy mértékben hozzájárult a náci párt megerősödéséhez a két világháború között, aminek ugye a következményeit tudjuk. Konkrétan az amerikai vámoknak a megemelésére gondolok, amelyet Németországgal szemben kivetettek. Hogy ez milyen belpolitikai válságot, gazdasági válságot fog az Egyesült Államokba okozni, ezzel kapcsolatban is számos
közgazdász szakértő nyilatkozott már meg. A számokat mindenki látja, de ezek a számok akkor kelnek életre, hogyha valaki rendszerbe képes ezt elhelyezni. Én azt kétlem, hogy Donald Trump ezt képes rendszerbe elhelyezni. Ha képes lenne rendszerben elhelyezni, akkor nem szövetkezne Oroszországgal sem, mert az ugyanezzel a rendszer szintű gondolkodással megy szembe. Ha azt latolgatjuk, hogy mi az, ami megakadályozhatja ezt az álmokfutást, akkor a bírói hatalomgyakorlás mellett pont ez a fajta gazdaságpolitika lehet az, már amennyiben. Illetve az is kérdés, hogy mikorra érnek be ennek azok a keserű gyümölcsei, amelyek hatására már akkora lesz az ellennyomás, hogy ezelőtt meghajolnak. Kérdés, hogy addig mekkora károkat fog ez okozni az Egyesült Államokon belül, illetve kívül is. Kínát kiemelve, Kínával ugye nagyon sok probléma van, problémát jelent elsősorban a saját állampolgárainak, akiket szabadságjoguktól rendesen megfoszt, de problémát jelent Kína az egyövezet, egyút keretében meghitelezett országoknak, amelyektől a hatalmas adósság fejében sok mindent ugye elorosz, kikötőket, vállalatokat, területeket, valamint problémát jelent kínai részről az is, hogy a hitelekkel a saját politikai rendszerét és társadalmi berendezkedését is exportálni kívánja a világ számos országába. És problémát okoz a dél-kínai tenger megszállásával a dél-ázsiai országoknak, épp úgy, mint Amerikának. Tehát Amerikának is gondot jelent. Arról nem beszélve, hogy problémát jelent az egész világ számára a dömping áruival és a beépített kém szoftvereivel. Trump legfőbb ellenségének mégiscsak Kína látszik. Mégis az amerikai elnök odadobná Tajvant Kínának, vagy ebben az előbb általad többszörösen vázolt világ újrafelosztásában ez milyen helyet képvisel a Trump-i gondolkodásban? Hát Tajvan helyzete nagyon speciális, mert mondjuk a chipgyártáson túl, ami ugye nyilvánvalóan növeli a jelentőséget az Egyesült Államok szemében, azért a geopolitikai elhelyezkedése is nagyon fontos. Egy olyan helyen van, konkrétan földrajzilag, amely az ottani kereskedelmi útvonalak, illetve a hadi tengerészeti útvonalak fölötti ellenőrzés kérdését nagymértékben képes befolyásolni. Ez is hozzájárul ahhoz, hogy az Egyesült Államok próbálja ennek a térségnek a függetlenségét az Kínával szemben megóvni. Az biztos, hogy Kína jelenti a legnagyobb nemzetbiztonsági kihívást az Egyesült Államok számára is, gazdasági kihívást is, de az is biztos, hogy Kínával szemben eljárni egy nagyon-nagyon összetett, komplex folyamat révén lehet csak, hiszen minden Kínával szemben meglépett gazdasági retorzió az visszahat az Egyesült Államokra is a kölcsönös egymástól függés elve alapján. Ezért van a vámokkal való játszás, ezért van a TikTokkal való játszás is, az természetesen a hazai választók érdekében is. Tehát itt egy megfontoltabb, sokkal durvább következményekkel járó geopolitikai manőverezésre van szükség, mint a világ bármely más országával szemben. De hogy máshol is beszéljünk, az Egyesült Államok nemzetközi fejlesztési ügynökségét, a USAID-t január végén felfüggesztette az amerikai külügyminiszter. Ez ugye a világ legnagyobb állami donor szervezete, a humanitárius segélyek több mint 40%-át ők folyósítják, nem kevesebb, mint 130 országnak. Tevékenységükbe tartozik a segélynyújtás, az egészségügy fejlesztése, az AIDS vagy az ebola kezelése, a tiszta vízhez való hozzáférés biztosítása, és még ugyancsak hosszan lehet sorolni oktatási reformok bevezetése fejlődő országokban, és így tovább. Elon Musk, mint Trump szárnysegédje viszont bevetette a maga technokrata hadseregét, és kirúgta, vagy kényszer szabadságra küldte, azt hiszem, a munkatársak többségét ettől a donorszervezettől. Továbbá külföldi segélyezés és támogatási szerződések több mint 90%-át megszüntetik, ami több mint 58 milliárd dollár. USAID esetében nyilván a kérdés jelentősége abban áll, felmerül a kérdés, hogy miért tesz ilyet az Egyesült Államok, hogy ez a szervezet tulajdonképpen az Egyesült Államok soft power-ének a terjesztésében vett részt, ami azt jelentette, hogy azt az értékrendet terjesztette a világban, és úgymond népszerűsítette és támogatta, amelyre az a rend alapul, amelyről eddig sokat beszéltünk. Ez egyúttal hatalmas politikai tőkét is teremtett az Egyesült Államok számára a segélyezett ország.
országokban. Így van, pontosan. Erre nagyon sokan felhívták a figyelmet, hogy az Egyesült Államoknak a tekintélye, a presztízse, az nagy mértékben ezeken a programokon keresztül valósult meg. Én nem vagyok egyébként benne abban biztos, hogy nem fogják ezt újraindítani, nyilván egy más néven és más profillal, csak egy más értékrendet fognak majd úgymond népszerűsíteni ennek révén, azt az új értékrendet, amely alapján az Egyesült Államok és Oroszország immár közelebb érzi magát egymáshoz, mint az Egyesült Államok Európához. Megint csak a rendszer szintű gondolkodást ajánlanám, és nézzük meg először nagyon röviden azt, hogy mi volt az, ami megakadályozta azt, hogy a második után egy harmadik világháború legyen, az a nemzetközi rend, amelyről eddig nagyon sokat beszéltünk, amely nagyon komplex, bizonyos normákon, intézményrendszeren és azon országoknak a koalícióján alapult, amelyek ennek a rendnek a fenntartásában érdekeltek voltak, és amelyek képesek voltak, hogy úgy mondjam, a hardvert is emögé tenni. Sajnos nagyon-nagyon komoly válságon megy keresztül ez a rend, immár nem pusztán a renden kívül állók rombolják ezt a rendet, hanem az az erő, az a hatalom, amelyik ezt létrehozta, amelyik ezt felépítette, amely az egész rendnek, hogy úgy mondjam, a gravitációs súlyát képezte, vagy tőke súlyát képezte. Tehát ha így közelítjük meg ezt a kérdést, akkor azt látjuk, hogy egyre fogynak azok a rendszer szintű akadályok, amelyek egy nagyobb háborús eszkalációnak az akadályát képezték eddig. Én ezért mondom azt, hogy ennek a háborúnak, az ukrán-orosz háborúnak a tétje ez, pontos ennek a rendnek az egészsége, és ezért azok játszanak a harmadik világháborúnak a veszélyével, akik ennek az ürügyén ezt a rendet lerombolják. Végül Magyarországra térve, Orbán szerint állítólag mi lettünk a mainstream, azaz a fősodor, de persze, ha a részletekbe belegondolunk, inkább a trumpista, putinista mainstream, amely autokráciaként, diktatúraként akarja berendezni a világot, a pénz, a hatalom és az erő uralma alá hajtva ezt az egész fennálló rendet. Szerinted hogy fog ez történni? Ha NATO-nak annyi, ha az Európai Uniót sikerül szétverni, és ha Oroszország Amerika segédletével szabadon folytathatja a hódító háborúját, akkor Putyin átlő majd a fejünk fölött, hogy nekünk Magyarországnak, mint hűszövetségesnek ne essen bántódásunk, tehát mi nem leszünk háborús terület? Hát aki ezt gondolja, az semmit nem ért az orosz politikai vezetésnek a gondolkodásából. Magyarország egy jelentéktelen tényező ilyen szempontból, geopolitikai szempontból. Ráadásul egy anarchikus, a nemzetközi rendnek egy anarchikus konstrukciója, az nem modellezhető. Tehát nem tudjuk modellezni azokat a konfliktusokat, amelyek ennek a széteséséből, amely most fennáll, következnek. Elképesztő hazárdírozás abban bízni, hogy mi itt egy kis szigetként, egy ilyen egyébként nagyon szerencsétlen geopolitikai helyzetben, ahol vagyunk, meg fogjuk ezt úszni. De ha nem is lőnek át a fejünk felett, mert Európát végül sikerül behódoltatni a minimum két nagyhatalomnak, az a kérdés ugye, hogy akarunk-e a putyini Oroszországhoz hasonló társadalmi-hatalmi rendben élni, mert Putyin, Xi kínai elnök és talán Trump végső célja nem egyszerűen Ukrajna megsemmisítése, hanem az, hogy az európai kontinensen a saját diktatórikus rendjüket alakítsák ki. Ezt a képet festette föl egy osztrák fegyverkezés és Oroszország szakértő. Szerinted túlzott-e Gustav Gressel? Ami egészen biztos, hogy ez az ideológia, amely Trump mögött áll, és amelynek a hátterénük az Oroszországgal egy geopolitikai operációra törekszenek, olyan elveket, olyan eszméket akar rákényszeríteni a társadalomra, amelyek szembe mennek az egyénnek adott világnézeti szólás és vallásszabadság elvével. A nyugati projekt sikere pedig pont ezekre az elvekre épült az elmúlt években, évtizedekben és évszázadokban. Látjuk azt, hogy azok az országok, amelyek más elveket tettek magukévá, mire voltak képesek, lásd Oroszországot, amely, hogy nem tudná eladni a nyugat számára az energiahordozóit, akkor ott se tartana, ahol most tart. Tehát ezek olyan tanulságként kellene, hogy szolgáljanak, amelyek alapján Oroszország nem egy követendő modell, hanem egy intő példa kellene, hogy legyen. Úgy is feltetnénk az előző kérdést, hogy azzal a Szlovákiával például akarunk-e egy táborba kerülni, amelynek a miniszterelnöke a napokban bejelentette, hogy ezennel megvon Ukrajnától minden pénzügyi és katonai támogatást, vagy inkább azzal a brit miniszterelnök kellene célszerűbb együttműködnünk, aki
melegöleléssel fogadta és teljes támogatásáról biztosította az előző nap Amerikában porig alázott ukrán elnököt, ugye? Hát azt gondolom, elég egyértelmű erre a válasz. Sok esetben egyébként bonyolultabb eszmei kérdésekben segíthet az, hogyha körbenézünk, hogy kik is vannak körülöttünk a mi oldalunkon. A mi oldalunkon most van egy Putyin, van egy Trump, van egy Fico, van egy Dodik, boszniai szervezető, van egy Vučić szervezető, egy Lukasenko. Nem igaz az, hogy nem veszük észre azt a zongorázni való különbséget, amely személyek között és a nyugat-európai országokat vezető, egyébként kritikára minden bizonnyal érdemes politikusok között fennáll. Választhat mindenki, döntse el, hogy Belorussziában akar élni, a boszniai szerb köztársaságban akar élni, vagy pedig Spanyolországban vagy Nagy-Britanniában akar élni. Ezek nagyon-nagyon egyértelmű különbségek, amelyek természetesen még egyszer nem, a jobbik oldalt nem idealizálják, de a döntést abban, hogy melyik oldalra álljunk, szerintem teljesen világossá teszik. És akkor azt mondd még meg nekem, hogy egy megkínzott, legyilkolt népet, egy megtámadott, lerombolt országot hogyan nevezhet egy országvezető Ukrajna nevű területnek? Hogyan vitathatja el az államiságát, a szuverenitását, a védekezéshez való jogát, a kultúráját, nyelvét, lakóinak identitását, akik sok éve védik ezt az Ukrajna nevű területet, mert ez a hazájuk. Zelenszkit megalázza Amerika, Ukrajnát pedig megalázza Magyarország, ki kell mondani, pontosabban a magyar politikai vezető. De a magyar nép ezt elnézi, vagy talán meg sem hallja, sőt a legnagyobb ellenzéki párt vezetője, aki biztosan meghallja, hiszen meghall mindent, és mindent szóvá is tesz, ez esetben egyetlen szóval sem utasítja ezt vissza, ráadásul az uralkodó párt híveinek 2/3 szerint Ukrajna hibás a háborúért. Mondd meg, hol élünk? Lesz ebből az erkölcs, elme és lélekrombolásból kilábalás? Volt már ilyen a magyar történelem, amikor megtámadtuk azt az országot, amelyen nem sokkal előtte örök barátsági szerződést kötöttünk. Ennek a következményeit azt hiszem ismerjük. Én azt gondolom, hogy az erkölcsi elveknek az ilyenfajta átgázolása árán az igaz oldalra nem fogunk tudni eljutni. Fantasztikus jövőt, amelyet a magyar politikai vezető is itt sugall, nem fogunk tudni elérni. Ez egészen biztos. Egyébként ez a kifejezés, hogy Ukrajna nevű terület, ez nem egy nyelvbotlás a részéről, ez teljesen összhangban van az orosz stratégiával. Tudjuk is ezt egyébként, hogy a magyar politikai vezető már évek óta azt a nézetet képviseli, mint Vlagyimir Putyin is e tekintetben, hogy Ukrajna egy nem létező ország valójában. Minden magyar külpolitikai lépés hátterében ez a meggyőződés ott van, ez a számítás ott van. Amikor a magyar politikai vezető így nevezi meg Ukrajnát, amikor a magyar politikai vezető szárnysegédje ugyanígy nevezi meg Ukrajnát, akkor egészen biztosak lehetünk benne, hogy ők tudatosan próbálják a közvéleményt hozzászoktatni ez a valósághoz, ahhoz a külpolitikai stratégiához, amelynek az eredményeképpen az ő reményeik szerint ez az ország meg fog szűnni szuverén országként működni, legalábbis a jelenlegi formában. Ennek a következménye, hogy a történelem ezt hogyan fogja meghálálni, még egyszer utalnék vissza arra a történelmi korszakra, amikor hullarablói voltunk egy másik országnak. És azt hogyan állíthatja valaki Trumpal összhangban, hogy Zelenszky a háború híve, nem akar békét, mert békét Putyin akar. Ha valaki ezen a világon békét akar, vagy békét szeretne, az Zelenszky és az ukránok. Olyan békét, amelyet ugye nem rúg fel rövid idő alatt Putyin, miután erőt gyűjtött a háború folytatásához. Vagy ez a veszély tényleg nem fenyeget? Hát dehogy nem fenyeget. Ennek a retorikának az oka az a fajta magyar nagy stratégia, amely már régóta az oroszhoz van hangolva. De miért van az oroszhoz hangolva? Erre mi a megfejtésed? Abban a reményben, hogy az az orosz stratégia, amelynek most egyébként a sikerét látjuk, és amelynek a célja az európai biztonsági architektúrának a szétszedése volt, és Amerikának a kiszorítása Európából. Sikeres? Sikeres. Na de mi lesz ebből jó nekünk? Abból, hogy Európa újra lesz osztva. Befolyású jövezetek és adott esetben területi felosztás szintjén is, és ebből mi remélünk valamilyen juttatást. Mi visszakapjuk Nagy Magyarországot? Ha az egészet nem is, de ha megszűnik Ukrajna, akkor azért vannak olyan területek, amelyek korábban, teszem azt például. De ugye zajlanak Balkánon is olyan orosz műveletek, amelyekben Magyarország is részt vesz, amelyek ugye az eddigi balkáni rendezést hivatottak felborítani. Ezek
én azt gondolom beláthatatlan következményekkel járnak. Én ezt nagyon-nagyon hibás stratégiának tartom, de emögött még egyszer van egy ilyen magyar megfontolás, és ez is ugyanúgy, ahogy az amerikai-orosz közeledés egy ideológiai szövetségre, ideológiai közös platformra alakul, egy olyan nagyon téves és még inkább olyan nagyon hamis ideológiai platformra, amely azt mondja, hogy itt mi együttműködünk Európa keresztény értékrendjének a megvédésében. Igaz, hogy azon az áron, hogy közben 100 000-eket legyilkolunk orosz részről. De ez úgy tűnik, hogy nem jelent akkora problémát, mint azt, hogy ki kit és hogyan szeret, ha csak a szexuális erkölccsel kapcsolatos konzervatív kartcsörtetésre akarnék utalni. Persze, mert tehát már észlelhetjük, megkezdődik a demokrácia maradékának felszámolása nálunk is. Ugye felgöngyölítik az amerikai és európai támogatási pénzeket, amelyeket Magyarországon működő civil szervezetek és független sajtótermékek kaptak. Ezek mind hosszú ideje leleplezik a hatalom gátástalan lopását és a korrupcióra specializálódott magyar rendszer visszaéléseit. Te hogy látod, Péter, lekaparja magáról a magyar politikai vezetés a 15 éve őrizgetett demokratikus mászt, és mindezt a liberális demokráciáktól visszanyert szabadság címszava alatt? Ahhoz az én szubjektív véleményemre nincsen szükség, hogy ezt ilyen értelemben megítéljük, mert a kormány képviselője, egyik képviselője nyilatkozta azt, hogy eddig azért volt egy kicsit megkötve a lábuk, mert hogy 2 csizma nehezedett a mellkasunkra, az egyik amerikai, másik az európai. Az amerikai most lekerült rólunk, ezért sokkal szabadabban tudjuk azt csinálni, amit eddig is csináltunk volna. Tehát az arra a kérdésre, hogy most lekerül-e az álca a magyar kormány ilyenfajta intézkedéseiről, a válasz az, hogy egyértelmű, ők maguk mondták ezt, hogy eddig tulajdonképpen álcát viseltek annak érdekében, hogy különböző retorziók ne érjék őket amerikai részről. Az a baj, hogy ugye nagyon sok esetben, és erre nagyon sok megint történelmi példa van, nem tudják ezek a politikai erők, hogy milyen szellemet engednek ki a palacból. Milyen indulatok szabadulhatnak ki akkor, hogyha azok a normák, és azokat a normákat érvényesíteni hivatott intézmények legitimációja csökken, amelyek biztosították a békés egymás mellett élést nemzetközi és országhatárokon belül is. Németország nagyon jó példa, a Weimári Németország a 2 világháború között. Nagyon sok szélső jobboldali gondolkodó nem volt azzal tisztában, hogy az a fajta identitárius politizálás és keresztény nacionalista politizálás, amit elindítottak, és amely egyébként Hitlernek a Mein Kampf című könyvében is ugye megfigyelhető, az hova fog végül vezetni. De az a baj, hogyha ez elindul a vonat, a lejtőn, akkor ezt senki nem fogja tudni már megállítani. Tehát a tűzzel játszik az, aki ezzel az ideológiával játszik. Miközben az adóforintjainkat a magyar kormány olyan külföldi intézetekre és lobbistákra fordítja, akik és amelyek a vezérelképzeléseit hivatottak terjeszteni a világban, de azokat a balkáni politikusokat is jelentősen támogatják magyar közpénzből, sőt kínai hitelekből, akik a Balkán újbóli vérbeborításán fáradoznak. Ez miért érdeke Magyarországnak? Miért érdeke egy balkáni konfliktus az orosz, a magyar és a szerb vezetőknek? Itt a magyar külpolitika megint az orosz stratégiai érdekek kiszolgálását végzi a Nyugat-Balkánon. Ez tudja csak magyarázni mindazt, amit Macedóniában, a boszniai szerb köztársaságban adott esetben végzünk. Boszniában ugye a tét az, hogy szétesik-e az az állam alakulat, amely egy iszonyatosan véres háborúnak a lezárásaképpen tudott megszületni. Tehát akkor, amikor a boszniai szerb vezető szembe megy a Boszniát egybetartó rendszerrel és az azt képviselő európai főképviselőnek a döntéseivel. Ő Dodik. Igen, így van. És akkor ennek retorzióként az Európai Unió kilátásba helyezt szankciókat, és erre a magyar kormányfő azt mondja, hogy minden ilyen szankciót meg fogunk vétózni, akkor ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy azokat a boszniai szerb törekvéseket támogatjuk, amelyek az egységes boszniai államnak a széttörésére irányulnak. És oda küld 70 vagy 300 terror elhárító magyar ember. Gyakorlatilag ez egy pont akkor, abban az időszakban, amikor a boszniai szerb vezető elrendeli azt, hogy ne engedjenek be senkit, semmilyen központi bosnyák rendfenntartó, titkosszolgálati vagy ügyészi erőt a boszniai szerb köztársaság területére. Tehát ezzel együtt volt ez a koreográfia megszervezve. Boszniának a szétesése, a meggyengítése, a destabilizálása orosz érdek abszolút. Oroszország meg akarja akadályozni, hogy Bosznia NATO tag legyen, ezt nagyon régóta határozottan képviselik, és egy országnak a destabilizációjával ezt el lehet érni, illetve természetesen a befolyását ki akarja terjeszteni a Nyugat-Balkánra, mert ezzel gyakorlatilag egy
főleg, hogyha Ukrajna a kezébe kerül, egy Oroszországtól egészen az olasz-osztrák határig terjedő, területileg kontinús, tehát folyamatos befolyási övezetet tud létrehozni. Egyébként ezek megint csak évszázados orosz stratégiát jelenítenek meg, a Nyugat-Balkánon való dominanciának a megteremtése, arra irányulnak, hogy egy sokkal közvetlenebb befolyást tudjanak Nyugat-Balkánra gyakorolni, mert ezen keresztül nagy mértékben lehet befolyásolni a nyugat-európai geopolitikai egyensúlyt is. Na, hogy azért ne így fejezzük be mai beszélgetésünk végén 180 fokot fordítva, mit gondolsz mindezekkel, amit tudunk, látunk és naponta tapasztalunk? Van-e kiút ebből a káoszból, ebből a képtelen és lehetetlen helyzetből, amelybe a világ és benne Magyarország is került? A kiút az lenne, hogyha Európa mindenek előtt, illetve Európának a tengeren túli szövetségesei felismernék azt, hogy ez a nemzetközi rend ez válságban van, megtennék azokat a lépéseket, amelyeket egyébként objektíve meg tudnának tenni, felismernék azokat a problémákat, amelyeket ki kell javítani. Ehhez egy összefogásra lenne szükség Európában. Ami most azért alakul. Ami most bontakozik, igen, így van, csak hát azért vegyük azt hozzá, hogy sok országról van szó, különböző politikai, belpolitikai helyzetben lévő országokról van szó, különböző időpontokban lesznek politikai választások, és ezeket az országokat gazdasági és pénzügyi és politikai eszközökkel azért meg lehet osztani, ezért nem látom garantáltnak azt, hogy ez az összefogás ez fenntartható módon és hatékony módon meg tud valósulni, de objektíve meg lenne rá a lehetőség. De ha jól hallom, nem vagy valami optimista? Én nem vagyok optimista, bevallom őszintén, igen. A trend, amit láttunk magunk előtt az elmúlt néhány évben, amit itt végig kísértünk egy pár éve, az eddig sajnos nem cáfolta a pessimista forgatókönyvet. Hát ma is sokkal okosabbak lettünk, de a realitásokat nézzük, ha lehet még kilátástalabb a jövő. Ennek köszönöm szépen, Péter. Én is köszönöm. Hát ez volt a beszélgetés ma estére. Önök közül, aki támogatásra érdemesnek tartja a munkánkat, amit kollégáimmal együtt végzünk, és aki ha megengedheti magának, kérem támogassa műsorkészítésünket, amit megtehet például a donabli.hu oldalon, a Friderikus Podcastre rákeresve, de lehet támogatni bennünket itt a YouTube-on, a podcastünk képernyője alatt, kissé jobbra található, köszönet gombra kattintva, vagy akár a patreon.com-on, ott is ugyancsak a Friderikus Podcast oldalát kell megkeresniük, és az így kinyíló többféle támogatási mód egyikét kiválaszthatják. De szerintem mindközül a legegyszerűbb támogatási lehetőség, ha itt a képernyő alatt a tartalomleírás követően elolvassák a részleteket. Akárhol, akárhogy is támogatják műsorkészítésünket, hálásan köszönjük. Most pedig bejelentkezik támogatónk, aztán még 1 perc erejéig én visszajövök. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Terveink szerint legközelebb 3 hét múlva jövök ilyen hagyományos podcasttel, de a következő 2 csütörtök este újra felteszünk egyet-egyet a február elején elkezdett Lakatos Labor című új sorozatunk epizódjaiból. A Lakatos Labor állandó szakértője Lakatos Péter professzor, alkalomról alkalomra egészségünk fontosabb témáival, kérdéseivel, konkrét betegségekkel és azok gyógymódjával ismerteti meg nézőinket, hallgatóinkat. És persze megtalálják a youtube.com-on, oldalunkon immáron 337 archív anyagunkat, amelyek egykori televíziós tevékenységem munkadarabjai. Kínálatunk tehát bőséges, jövünk legközelebb, addig válasszanak ezekből.